Sì. Na szóval, nézzük, hogy ez milyen. Ez be van jó. Normale. Stephen King once wrote that nightmares exist outside of logic, and there's little fun to be had in explanations. They're antithetical to the poetry of fear. In a horror story, the victim keeps asking why, but there can be no explanation, and there shouldn't be one. The unanswered mystery is what stays with us the longest, and is what we'll remember in the end. My name is Alan Wake. I'm a writer. Szóval akkor bekállítom a hangot. Csak mindent levettem a felére. Ilyenkor lehet babrálni? Király. Jó, subtitlens menj le a felére. Audio. Nem tudom, így. De túl hangos lesz. I've always had a vivid imagination, but this dream unsettled me. It was wild and dark and weird, even by my standards. So yes, it began with a dream. Following a typical nightmare pattern, I was late, desperately trying to reach my destination, a lighthouse. For some urgent reason, I couldn't remember. I'd been driving too fast down a coastal road to get there. Oops. I'd seen the hitchhiker too late. He was dead. I was convinced they'd put me in jail and I would never see Alice again. Eltűnt a hulla. Suddenly, his body was gone. Az jó. Na várjál, optiós. Ezek így egyesen. I was in shock from the crash. I could hardly stand my feet. Ó, fény. Jó az. Gondolom, ja. Vagy nem jó? Jaj, rever... Jó, nekem nem akarok reverszét. Normális. Kösz. Checkpoint. Tudok ugrani? Aha. Bele tudok nézni a fénybe.
a mennyország. I had to go to the lighthouse. I knew there was something important waiting for me there. Oké, oda kell eljutni. Ja. Ja. Kontroll, sensitivity. Tudja már, hogy mi van arra. Ja, semmi jó. Checkpoint reached. Emberünk már is kifáradt. Szaladt 1 métert. Jézusom, mi van? Ja, feltámadt a hulla. Nem tudom ki vagy. Látod, hogy nem köszönni akar? Akkor jó, menekülök. Fókusz. Mire fókuszáljak? Ja? Jó, nem érdekel, mit mond. Te vagy tojva. Jó, megölsz, meg ilyenek, stb. Erre mi van? Nye. Egy. Hogy is ember Jézus. Elegy és el. Az nagyon jó. Jézusom, hogy? Ha! Jimmy. Be vagy ejtve. Ide nézd, miket oda kezd. Ide nézz. Szia, szellem. Na, elmegyek. Csak a szokásos. Ja, futni kell, jó. Fús. Kicsit pihenjük. Ez jó helynek tűnik. Tudjuk, mindjárt leszakadunk. Nem fut gyorsabban ez a nyomi. Te is szellem vagy, fia? Na jó. Hova megyünk? Ez biztos biztonságos lesz. Szia, fejszés haver. Ja, de biztos, hogy van kiút, tuti. Nézd, szemgolyó van a tévében, de jó? Oké. Mi van a ütődem? Semmi. Jó, én értem, hogy ki akarunk jutni, de hogy? Ez lehet, hogy fáj. Na. Így már jó. Igenis. Kicsit szarul vagyok, de követem a fényt. You are hurt. You should go into the light.
Igenis. Go into the safe haven. Igenis. Meg is gyógyultam, király. Well done. I have something important to tell you. It goes like this. For he did not know that beyond the lake he called home. És egy izén van, akkor mi van? Lies a deeper, darker ocean green. Opció. Mondjuk így a background-szapat. Waves are both wilder and more serene. To its ports I've been. To its ports I've been. Do you understand? No. Follow my light. Okay. I entered your dream to teach you. The darkness is dangerous. It's sleeping now. When it feels you coming, it will wake up. There's no time. I can only show you the most important thing. The hitchhiker has been taken over by the dark presence. You can't hurt him now. The darkness protects him from all harm. Only light can drive the darkness away and make him vulnerable again. Here, take the light. No, köszi. Turn your flashlight toward him and burn the darkness away. És ott merülget a... Insert batteri. És ez nem ég el örökre? Ez nem kell? Ja, ennyi. Zseblámpállak. You did it. Ennyi. Now the darkness no longer protects him, but it's still inside, controlling him. He can't be saved. He's still a threat. He is still your enemy. Here, Né, take fegyvert the is ad. gun. De jó. Kösz. Now you'll die. Osztulj már meg. Good. You've done well. Remember what I've taught you. That is all. I will give you back your dream now. Köszi In the fénylő bigyulat. nightmare, a terrible darkness was taking over the world. The lighthouse was the last safe place on Earth. Follow the ligőrtő. Ezt nem akarom, csak... nem le tud célozni? Ez nem mindegy. Posztolj. Hihihi. Megsütlek. Tökre nem tudom, hova célzok. Nem még kell lőszerszer, hogy futsz, ja így. Ja. Itt van bot... Mi? Hülye vagy. Ez hülye. Ez remek. És honnan tudom, hogy mennyi... Jó, ott írja, hogy hány lőszerem van. Ez mi? Emergency. Gunnamú. Flare gun. Bigyula. Aha. És akkor itt tudod kiválasztani, ha... Jó. Nincs itt elem. Ez mi? Kávétermosz. Collectible termosz, de jó.
Likbű. Just like Ja, persze. Nem azzal akartam lőni. Hát mindegy. Oké. Minden esetre látványos volt. Úgy le lehet esni, azt tetszik. Pán. I can keep this up forever. Gyere szellem, Nyomi. Ez így... Ja, futni kell, oké. Az úgy nem lesz túl jó. Is. Oké. Még csak nyugodtan. Fuss már, ember, nem érek, hogy elfáradtál. Fuss, mert meghalsz. Kimerült, nem merült. Fuss már. Ez a futás. Át egy kollektív ülő. Jön valami nyavaja. Erre nem tudok lassabban futni. Itt van. De jó. Wake up. Shh, baby. Just another nightmare. Everything's fine. You dozed off. Right. Anything more than dozed off would be news for everyone. Cheer up, handsome. We're here. Welcome to the Bright Falls. What delicious. Fresh seafood. Van itt minden. Ja, itt mi az? Let's Szia. act like we're on vacation. Go stand next to that old gentleman there. I want a shot of you with the town in the background. Miért te ki vagy? I'll even give you a title for the shot. A city boy, moments before he got eaten by a bear. Journalista vagy? Újságíró nénye. Hi. Hello. Hello there. You picked a good time to visit our town. Deerfest is just 2 weeks away. Deerfest, huh? Egy jó Did kép you lesz, hear that, tessék. You have a lovely life. If you don't mind me Hidroplán. saying, I'm Pat Maine, by the way. Akarok egy Nice olyat. to meet you. Yeah, I'm Alan Wake. I won't pretend I don't recognize a famous writer such as yourself, Mr. Wake. A pleasure. I'm an avid reader myself. I hope this isn't too presumptuous of me, but I'm the night host at the local radio station. Any chance I can get an interview? Look, Mr. Maine. Ja, I'm on pózolni kell, vacation. jó? In Tessék. fact, I'd appreciate it if we could keep my being Elég here volt just pa. between the two of us. I'm sure you understand. Fair enough. Így jó képek lesznek. You can trust me to be Wow. Not a hard man to track down if you change your mind, though. I hope you two have a lovely holiday. Nyim lehet az a hidroplán. Na jó, elég volt a képekből, pá. Very nice. I got a couple of really good ones. And I see you made a friend. That's cute. Ja, jó, Right. pá. Damn Te ki vagy? yuppies.
Yeah? Hey, bestseller. How's my favorite writer? Are you there yet? Barry. Yeah. We just got it. Are the locals giving you Sem trouble? zavarjuk. Just say the word, and I'll hop on a plane and come make sure that you're left alone, Al. No, Barry, we're fine. Great, great. Just want to make sure you can relax and recharge. So, how Szia, is it? Pálinka! Have you gotten your De creative mert juices felmenni. flowing? Barry, we're just Neki settling direkt in. zavarok. Okay, Hello? Al. I'll call back later to make sure you're doing okay. And you call me if there's a problem, okay? Okay. Just looking out for you, buddy. Talk to you later. I love you too, Barry. You know he's going to be calling you every 5 minutes. Barry is Barry. I can always turn off the phone. What did I tell you? Na, erre Text message felmentek. from Barry. He says hi to you too. Alan, we're here. Come on, let's get back to the car. Jó van, megyek már. Ez milyen autó? Nem mehetek másik autóval? Ez a mi autónk. Leave ferry. Jó. Nem, hogy honnan beszélt az asszonyság. Come on, Slowpoke. You get the full service here. I've made all the arrangements. I drive the Ez car. nem az. Na mindegy, pá. We need to stop at the local diner to get the cabin key from the landlord, a Mr. Carl Stuckey. He's waiting for us. I'll go fill her up while you get the key. I'll pick you up here in, say, 15 minutes. Sure. Ja, 15 perc múlva találkozunk. Pá. Alan, thank you for coming here with me. I love you too. Go on. I'll promise to behave. De azért most a felesége volt. I'd forgotten there were What? still places like this. Towns where everybody knew everybody. Welcome to the Oh Dear Diner. Hi, I was wondering if you could help me. I'm looking for... Mr. Wake. Alan, Wake. Oh, God. Egy rajongó, úristen. I know people say that all the time, but I really am. I'm glad to hear that. Rose. Rose, I'm looking for Rózsa. Mr. Stuckey. Carl Stuckey? Carl? Oh, of course, Mr. Wake. He must have gone to visit the restroom. He'll be back in a moment. Elment a WC-re az ember. Believe it. I've got all your books. Remek. I got the cutout Szia. from the bookstore when they took it out of the window. Kimegyek. And you keep it here. Well, okay. Good for you. I wasn't ready to leave. I needed to find Carl Stuckey to get the key to the cabin. Oké. Try the coffee. Just don't blame me when you fall in right. love. So 'cause much it'll for break your heart qualification. when you have to leave. Elég rossz kép ez róla az ember, nem is úgy nézel ki. Nothing but black coffee under a thin layer of skin. Yeah, that makes two of Szarvas us. fest. Are you Do saying me a Mr. favor, Sonny. I could really use a tune right now. Coconut, number 6 in the jukebox. I'd do it myself, but both of my legs have gone to sleep. Bad circulation. Rossz vérkeringés, nem mozog a lábad. Kokonátot akarsz? Oké. You disgust me. Call yourself a rocker. Unbelievable. Ha! Tessék. It does that. Get stuck. Yeah, you need to give it a good solid whack. De ez most működött? Use UK box. X. Ja, ütögetek, jó. Mindent Now megszerelek így. that's what I'm talking about. Yes. Na, tetszik öreg. This is it. I've died and gone to hell. Másik meg megőrült tőle. Itt mi folyik? Pikup, kaffé, termosz. Ja, még egy kollektibülő. Te mit csinálsz? Szerintem el van. Vagy denszelek, wow. Ilyen stoffolni. Nem törhetek be? Átmászni? Nem lehet. Na jó, van vele egy gyerek. Nincs ott semmi. I think I can handle it, ma'am. Már nem I tudok didn't want to nézni. wait. Így. I wanted to find Stuckey, to get the key and get out as soon as possible.
The waitress was giving me a headache. Overeager fans always did. Mondjuk a sötét fel vissza. Ah. Csak egy klotyó, nincs itt semmi extra. Find Karl Statsky. Karl az férfi név. Hello? Mr. Stucky? Biztos beragadt szegény. Carl couldn't make it. Unfortunately, he was taken ill. But I have the key for you and instructions on how to get to the lake. Okay. Kicsit sem gyanús. I wish you a good stay in my cabin. I'll come by later to check how you've settled in. And to meet your wife. Mi találkozott a feleségünk? Thanks. Jó. Gyanús ez a néni. Leave the dinner. Ki vagy te? Cauldron Lake is a special place. Very inspiring. Nagyon inspiráló, nagyon jó. Emeltek be pipilni. Jó. Lőj WC-be. Ah, ön gyanús. I am so happy this could be arranged. Pá. Ön tuti szellem. Pa. Here's riasztó csengő. You can hurt yourself in the dark. This really ought to be fixed, and then I must remind Sarah to change the lights at the station. It's been too long already. El van a néni. Mi alatt az öreg? Sounds better than your singing. Are you all right? Splendid! Damn hernia. It swells up like a balloon if I lift anything heavier than a spoon. Yeah, splendid. Micsoda tánc. Splendid. It's been a long time, Tom. Good to see you. Hey, you wouldn't happen to have a bottle on you, would you, Tom? I wish. Jó lehet így beszélgetni. Jó az a zene. The Andersons, they're local musicians. We're waiting for Dr. Hartman to come pick them up. They wandered off from his clinic at the Cauldron Lake Lodge. Jó van. Coconut. Bye, Mr. Wake. Pá. Mission accomplished. The key and the directions. My hero. I got some flashlights, just in case. Köszi. Hey, wait! Mrs. Wake! Your keys! Fene volt azzal az emberrel, én. Mi az, hogy nut house? Dióház. This would make a wonderful setting for a book. We're supposed to be on vacation, Alice. Vajon mit értenek I'll figure it out alatta? when we get back home. Okay? Okay, we can talk about this later. I didn't want to talk about it. I wanted to bury my head in sand. Here's another one of my favorites to go with it. Once upon a time, I was a successful writer, but that was a long time ago. I hadn't been able to write a word in 2 years, not since my last book. And now the weather. It's gonna be a clear night, so you folks in the big city might want to look up every once in a while. See those stars winking down at you? It gets pretty dark out here, but they'll let Divers Isle. Wow, it's gorgeous, Alan. It's something, all right. Don't worry, honey. I'll get you inside safe and sound before it gets dark. And I've got the flashlight. I know. I'm okay. Alice had a phobia. The fear of darkness. Félelem, I wanted to make sure sötétségtől. we were inside with the lights Csajszí. on before sunset. Nincs itt valami érdekes. Na jó.
Biztos nem fog történni semmi baj itt a semmi közepén. Hangulatos. Na gyere. Nem jössz? Akkor pá. Jó kis hely. Jó sok a varjú, vagy holló, vagy mi ez? Bőrlek kabin, madárláb kabin. És erre mi van? Examinálj, ott van valami. The island had once been the site for a love story. Maybe it would be that again. Ja. Ezt a szívecskét nézte, én csak nem tudok ráközelíteni, ha. Jó. Valami szerelmi történet, mi nyavaja? Ez mi? An old generator had been connected to the power cable. Azt gondolom nem lehet elindítani, nem? X. Nagyon király vagyok. Let there be light. Ennyi a trófeja. Jó szerkentyű, mindjárt szétesik. Jó, pakolj csak ki, pál. És itt körbenézek. Jaj, nagyon fun lesz. It was a beautiful place. I told myself I could rest here, sleep here, and forget about my work. I thought we could be happy here. Azt gondoltam, hogy boldogok lesznek itt. Hát, tuti nem. Fókusz. Mi? When the display did again. Alice had told me about Cauldron Lake Lodge. The old building used to be a hotel, but these days it was no longer open to the public. Pa. Kellett ide mászni és meghalni. Szuper. Van még erre bármi érdekes? Menj vissza a licához. Meg elzavarhatok pár madarat. Akkor menjünk vissza, hogy már más nincs. Ezt beindítottam. Itt villog valami cuccos. A rádió. Ezt nem mutatott ki? El lehet menni túl felére a háznak, vajon? Szerintem innen nem. Ki akarok menni a teraszra. Úgy látom, hogy csak belülről lehet menni, hát akkor menjünk be. Ups. Itt is tudsz ugrálni. Honey? Halacska. Remélem, ez ilyen beszélő hal. Hol van a kis ízecskink? Ott egy termosz. Nem érzi a játékot csináldik, mindegy. Ezen lehet pacigolni. Na, eldöntöttem, mindegy. Ezt el lehet dönteni? Nem. Mi van ezzel a rádióval? Most előbb felmenjek? Nem biztos, hogy megyünk arra is. The old door had played a trick on me. Alice wouldn't have come out in the dark. Ja, az úgy marad örökre. Ja, jó. És erre mi van? Vajon meg lehet hallni, itt leesek?
Fókusz. The water was black. I couldn't help but imagine all sorts of horrors lurking in the depths below. Milyen legyen a vízember? Nem lehet világos. Meg tudok vajon halni? Nem esik le. Szomorú. Itt se esel le? Nem tud. Pedig jó lett volna beugrani a vízbe egy kicsit. Ezt kéne kapcsolni? Az örökre így marad. Alan! Alan, where are you? Come inside, honey! Alan, I'm upstairs. Ja, jó van. Jövök. Na muti, mi az? Kapunk valami meglepetést. Erre mi van? Surprise! Alice? What is this? I guess I have a small confession to make. I thought maybe you could write here that a change of scenery would get you past... Damn, Alice, everyone keeps... Hey, just hear me out. There's a local doctor, Dr. Hartman. I read a book of his. He has a private clinic here. He specializes in helping artists. Maybe... So now you want to get me committed? No, it's not like that. That's not... Alan? Alan? Just don't! I don't want to hear it. God damn it, Alice! God damn it! I knew she wouldn't follow me in the dark. I needed some time alone to think things through. És az örököt már csaj segíteni akarnak itt. Idióta vagy ember? Alice? Alice? Alice! The cabin had gone dark. All the lights were out. Meg sem megazom. De azért jöttünk, hogy nem visszamenjünk. It's all right, I'm coming. Jövök. Ó, gondolom, az ott nem jó. What the hell? Mi a pokol? Csak pár rapkodó csirkemadár. Bár nem tudok futni, ez futás, kifáradt. Jövök. Elvitték a szellemek. Mibe esett a vízbe? Így. Keep going, Alan. Wake up. Alice? Mi a fene? Hol vagyunk most? Összetört kocsiban. Mi van? Waking up in the crashed car felt like I had woken from one nightmare and entered another. Egyik rémálomból a másikba lépünk ki, remek. All I knew was that something terrible had happened to Alice. The phone was dead. I'd have to find help on foot. Checkpoint reached. A fene, hogy a bánatos tozba kerültünk ide. Jézusom, mondaná... Az úgy jó. Among Alice's things was a book, The Creator's Dilemma, by a Hát, hogy éppen Dr. ránk esik egy fa. Hartman. Seeing the book brought back my fight with Alice. I didn't like it, and I didn't like the guy's smug face on the cover either. Jött, kidőlt egy oszlop. Mit csináljuk? Tarzonkodjak rajta? Jó lesz. Nincsen zseblámpánk sem. Az jó, fegyver, nuku, oké. Azt gondolom, itt nem túl jól megcsinál az áram, ugye? The gas station was my best bet. They'd have a phone I could use. It looked like a long hike through the forest to get there. Oké, oda jutunk, és akkor tudunk telefonálni. Nya. Nincs erre semmi. Damn. Mi ez? Bakker, az jó. Az leesett. Azt sem kell már szerelőhöz vinni.
Reach the gas station. Oké. Hol megyek itt le? Most el kell mennem a világ végére, hogy lejussak, na már. Hát itt, Jézusom, mindjárt leesem. Ó, itt van Mr. Fény. Megvakultam. Az jó. Hello? Is someone there? Nincs itt senki. Csak Mr. Fény. Meg egy szafat papír. Ami 2. The loose sheets of paper were pages from a manuscript entitled Departure. That was the name I planned to use for the next novel I had never gotten started. I was named the author. I hadn't written it. I couldn't remember writing it. In the scene on the page, the hero was attacked by an axe murderer in the woods at night. You have found the manuscript progress. You can understand with the button. Departure by Alan Wake. Ja, ennyi. The man turned to face me. His face was covered in shadows. It was hard to make him out in the darkness of the forest that surrounded us, but the axe he lifted was plain to see. It glistened with the blood of his victim. He grinned madly. The shadows were alive, distorting his features. It was a scene from a nightmare, but I was awake. Ez az, amikor üldözött minket, az az fejszés emberke. Rendben, Resome. Biztos találunk meg ilyen oldalakat. Vagy a benne jutok le, nem tudom, egyre feljebb jutnék, az... mi van? Szerintem nincs itt senki. Szerintem marhára mi jó irányba megyünk, de mindegy. Leghosszabb úton kell menni. A bánatos toszban vagyunk, ember. The lights up ahead were a good sign. Maybe I wouldn't have to hike all the way down to the gas station to find a phone. Akkor jó. Biztos nem fog itt történni semmi sem. Keres segítséget. Jó. Van egy pár elhagyott sisak. Tehát egy kicsit fájt. Megbirtokoltam egy balesetet. Hey, you! Phil! There's been an accident. I need help. Listen, I need to... Ez nem úgy néz ki, mintha a barát lenne. Nők szívesen nincsen fegyverünk. Hallod, van zseblámpád? Fegyvered? Az mi volt? Semmi. Hát ez így gáz. Collectible. De jó, prémium kabinok, nagyon jó. Várj, ezt elolvasom. The Taken stood before me. It was impossible to focus on it, as if it stood in a blind spot caused by a brain tumor and eye disease. It was bleeding shadows like ink underwater, like a cloud of blood from a shark bite. I was terrified. I squeezed the flashlight like my life depended on it, willing it to stop coming any closer. Suddenly something gave, and the light seemed to shine brighter. És nem azért, de szerintem nincsen fegyverünk. Ja, nincs. Mi vagy te, pókember? Spider-Man, Spider-Man. Jó, jó. Szerintem fussunk. Menj a fénybe, azaz.
I had to figure a way out of this. Any second now, and Stucky would be knocking on the door with his axe like Nicholson in The Shining. Mondta, hogy valami fegy... Ja, hál' Isten. Zsebben az. Tron... Bőlök, mi van? Hol van itt túl dobó? Kis batteri. Jó, 6 darab villámocskám van. Jó van, nyugi van, fejszés haver. Várjál, telefonálok egyet. E.T.-hez. Yes. Nem, most eltépted a telefonzsinort. Köszi. Köszi, te szemét. Te. Akkor egy gonosz. Ups. Azt gondolom nem túl jó. Hogy rohadj el. Oké. Kizottam. Ez komoly. Szia, ház! El kell érni a gas station-t. Nincs itt egy kis collectible. The bulldozer had gone over the cliff with the office. I hoped Stucky had suffered the same fate, but I wasn't planning on staying to find out. Oké. Ezt megvitattad magadban, ember? Ez mi? There were more of them. Ezt kapcsoljuk. Revolver ammo. Szedd már fel. Ja, már is kifogyott a batteri, de jó. Pusztulj már meg. My head pounded with a concussion. I'd never fired a gun outside a shooting range, and now I just killed someone. Or something. There were no bodies. They just disappeared. If I was dreaming, it felt real enough to make me Mik sick. ezek a nyilak? Nem jó az áram irányába menni? Ez mi? Rog meg, azaz. Én nem tudom, mi értelme volt. Így megvakulok. Miért menjek arra? Ez érdekes. Valamit jelzi, hogy menjek arra. Ja. Mi ez? Vérmaradvány? Szellemvér? Azt mondja arra. Eerie hand-painted graffiti was revealed by my flashlight. Someone had hidden a chest of supplies near it. Jó, de én most azt akarom használni, köszi. Miért van abból 2? Na mindegy. Abban ma úgyse szed fel többet. Ja, az lőszerszar, jó. Gondolom, itt nem lehet átmenni. Jaj, mert át tudok menni, azért nyomtam le ott az áramot. The dark forest was the last place I wanted to go, but I had no choice. I had to get to the gas station. Simán elérjük a gas station-t. Mennyi golyó kell ezekbe? Hülye vagy? Várj, hogy kell kitérni? Elegy. Majdnem bejött. Kell gyakorolni a kitérést, ha várj így. Oké. Már is fáradt. Kis batteri, elemecske. Még kis lőszerszar. Ennyi. Ez vajon fáj, belemegyek? Muszáj volt kipróbálnom. Á. 'Az a néni volt. Szellemnéni. 'Az a néni. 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 '
hell was that? Nem tudom. Semmi jót nem jelent. When I saw the river below, something uncoiled itself inside my head. I realized that I'd have to find a way across. I didn't even want to look at the water. Itt simán átmenjünk ezen a fán. Itt nincs semmi elrejtve. Akkor menjünk tovább. Mi ez a gaz? Vajon itt le lehet esni? Elég furán megyek, nem baj. Manuszkraptikus poge, muti. Mi ez? Ja, ez volt az, ja. Barry Wheeler was bouncing off the walls. He jumped on a plane after his calls were ignored by both Al and Alice for several days. It could mean that they were both on a second honeymoon, but Barry didn't buy it. Al had been way too unstable for that, not sleeping, messed up. Barry had years of experience dealing with Alan Wake, and he couldn't ignore it. Something was wrong. Jó, és akkor innen hogy van megyek át? Gondolom, ott nem ugrik át. Vagy de. Ez nem tűnik jó útnak. Nyem. Tuti nem megy át. Mi? Oda akarunk elmenni? Minek? Szerintem nem arra akarunk menni. Egy fadarab. Na jó. Szerintem itt nem tud átugrani. Mondom. Csak de checkpointhoz rak vissza. What the hell was that? Nem akarjuk tudni. Szerintem. Ja, ne fuss, úgyis kifáradsz 1 méter után. When I saw the river below, something uncoiled itself inside my head. Csak arra I lehet menni. realized that I'd have to find a way across. I didn't even want to look at the water. Vagy itt erre is elmehetsz? Szerintem azon a szégy. De menjünk arra már az előbb. Hát ott erre kell menni. Gondolám én vala. Mi baj van? Most van ilyenkor, amikor összeszedtem azt a page-et, az is megmarad, vagy az nem? Megmaradt, jó. He was still out there, in the dark, stalking me. Gyere te gyáva, hol vagy? Ez mi? Ó, revolver. Batteri. Akkor oda már nem kell még egyszer elmennem. Jó. Úgy nem tudom, hogy jutottam át erre a részre, de mindegy. Ó, mennyi kell belé az ember? Miért ezekben ilyen sok? Úgyis szellemek.
Csak pont reached. Proceed at your own risk, logging area ahead. Az jó. Mert megint van valami sárgaság. Ezt tuti le fog zuhanni. Hot ezért. Itt az a sárga bigyó, hát akkor menjünk arra. Mi ott fent? Mi a fene? Minek akarunk oda menni? Itt is van a sárga jel, jó? Taken. They're taken. Micsoda várjál, de taken are filled. Mi ez? With darkness. Itt is van valami jó cucc. Ja, itt a láda. Gannamu. Jó kis batteri. Abban már van akkor 5. Ezt váltsd vissza, úgy. És akkor ennyi. Hát jó. Itt volt a létre. Használtak egy olyan gépet? Van már 19 darab elemem. Nem vezethetek egy ilyet? Biztos a szellemek fogják vezetni, fogadjunk. Jó, miért is mehetnék itt ki? Túl egyszerre lett volna slőne vala. Tetszik az a jármű. Igen, csak akkor esik ránk az a faröng tenger. The staircase was broken. I Ja, had kicsit to el van make my törve. way up some other way. Máshogy kell feljutnunk, ja. Ez kis... ammo. Milyen kis ammo. Milyen kis batteri, jó, az nem túl biztató, hogy ilyen sokat adnak. Itt egy jó kis sisak. Ezt se vezethetem? Nem is jó játék. De meg minek megyek fel? Hát ennek miatt az értelme van. Semmi. Ott is van valami zöld fény, valami. Na, azt viszont megnézem. Az fáj. With all this forestry equipment around, there had to be something I could use to reach the tunnel. Mi vagy? Ez dobál. Ja, azt meg nem árt újra tölteni. Töltsd újra! Elegem van belőletek. Ez nem jött be, mindegy. Nem megy a kitérés. Ezt kicsit elbénáztam. De jó. Bizongerjesztő hangok. Kitérés így. Elegy meg el.
Marhára nem áll kézre. Ezt akkor mindig harmadjára beindul. És akkor ezzel áramot adtunk ennek a bigyónak. Biltmore logging to kemény kalap orra. Shotgun. Mondjuk utána a shotgun, de ez most jó lesz. Gondolom nincsen benne lőszerszar. Wake attacked by birds. Kihagytam egy pagét. Kár. I heard them before I saw them, swooping down from the sky and screeching as they came. I spun around just as the cloud was upon me. For an instant, I stared into 100 dead eyes, black pearls glittering in the darkness. I raised the flashlight and the swarm exploded like fireworks. Feathers burned, turned into ash. I couldn't hear my scream above theirs. Itt nem támad meg minket senki, kár. Már ez shotgun, ma csak 2 van, úgy. Ezeken a dobozokon még 20-szor átmegyek. Hallják a szellemek, hogy merre megyek. Move lift, lodge lift, mi? Mi hol? Nem látom, mit csinálnak. Látom. Ott egy collectible. Gondolom, így jó lesz. Jó kis termosz. Nem tudom miért jó, de gyűjtöm. Valahol kihagytam egy jó kis pogít. Csak nem tudom, hogy hol. Hát, hogy még az előző részem. Azt hiszem. Na mindegy, menjünk. Ezeket a kannákat még 500-szor felrugom. Mit nincs valami érdekes? Nem, nincs. Mi ez a kis vityilló? Megvakultam. Shotgun ammo. És mennyi van? Well, I was just outside for a breath of fresh air, and what a night. I know most of you are probably in your beds by now, but if you're still up and around, take a moment. Step outside for a spell and breathe in deep. The weather is absolutely still. The sky is crystal clear. It's like the forest is quietly breathing along with you. As you listeners know, I'm a night owl, and it's on nights like this I wish I wasn't cooped up in the studio. Makes an old man like me wish I could just roam wild. But here I am, and who'd keep you company all night long if I weren't? It looks like I'm not the only one staying up late. Caller, you're on the air. Hey, Pat, it's Maurice Horton. Hello, Maurice. What are you doing? Vannak azok a rádióban. Oh, isn't it beautiful out there? Jó, vezet ez a sárga jel. És ott egy poge kimaradt. At first I kept finding the pages as if by accident. The book I couldn't remember was either a terrible and true prophecy or an act of creation that had rewritten the world. I began to hunt the pages feverishly, for they held the answer to the mystery. With it, I could save myself. With it, I could save Alice. De jó, de ez a sárgára vagy hova akart minket vezetni? Most nem látok többet.
The gas station was closer now. Its light welcoming in the darkness. Na, megjön a havarom. El van. És azt mondtam, az a sárga élvény hova a fenébe akart elvezetni. Na jó, az nem tetszik. Ja, sejtettem. Hülyék vagytok. De közben hátulról csapkodnak. A szemetek. Áú. Mi az, hogy csak ilyen kevés lőszerem van? Állj már meg. Mi van? Miért lett ilyen kevés lőszerem? Nem is lőttem olyan sokat. Mi a fene? Na jó. Ez totál furi. Jönnek. Te szemét. Kifagyott a lőszer. Így. Közben hókon nyomtak. Hülye vagy? Várjál, újra töltök. HP-n kicsit szorul el. Meg nincsen lőszer, ez remek. Ebben meg van 2. Na már, hadd vegyem fel a lőszert, létszik. Te hülye. Ne, jönnek oldalról. Az Isten, ez fájni fog. Isten áldja meg őket. Ez fájt. Lass. Várjunk, csak az amarra vezetne? Nem is baj, meghaltunk. Király. Ez az. Ez kelleni fog. Nyilván a másikból a 2. Mindegy. Jó, más nincs itt. Nem kell azt a pagét újra felszednem. De. Most nem hallgatom meg még egyszer. De gondolom ugyanaz. Na menjünk. The gas station was closer now. Its light welcoming in the darkness. Egy jó kis termosz ez az. Best tudod. Na, nem támadtak meg? Ennyi a világosság ereje. Ennyi. Várj, mi van ide írva? Széthéven, vagy mi? Side. Olyan. Szeretjük a fényt. Ezek most jönnek, aki jövök a fényből. Arra van a jó kis, hogy hívják, hely? Aha. Nem tudok megtámadni. Na jó, menjünk. Itt is egy termosz.
De ne vágj hátba, te! Akkor a másik nyom meg, jó van. Ez kicsit fájt. Mindjárt jövök vissza. Most komolyan. Anyád fülét dobáld. Kéne egy kis HP, elvileg az ott HP-t. Ja. Jó, mehetünk. 19 lőszerszar. Azt nem tudom, itt merre kéne menni. Erre. Ó, nem erre. Szemetek, ne dobálj! Te honnan jöttél? És mikor? Remek. 4 lőszer van ebben. Itt le tudok menni vajon? Ez halál. Persze, mikor máskor jöttek, nagyon jó. Neztek, ennyi. Nyomik. Van 4, de jó. Merre kéne menni? Jaj. Szerintem nem kéne leesni. Float like butterfly. Én vagyok egy butterfly. Hülye. Mészi nem. Persze. Nem fáj. Ja, kéne kis batteri. Nincs amó. Az lehet, hogy egy picit gomb. Az Isten áldja meg. Persze találjál. Na jó, az gyűjtögesd össze, úgy. Az a baj, nem tudom merre kéne menni. Abban van 2, abban 7, abban meg 32. Szivattyúk tenger, szerintem fussunk. Ez elvileg egy ösvény egy ideig. Te hülye. Isten, miért kell beléjük ennyi? Te hülye. Itt van valami fény, az biztos jó. Ja. Manuskriptikus page. Várjál. Ez menő volt. Na várj, ezt elolvassuk. Into the gas station's garage. It was dark and quiet. The place was a mess. It looked like someone trashed the place or that there'd been some kind of fight. Light spilled into the room through an open door at the back, and I made my way toward it. Without any warning, I was blinded by a bright light. An old portable TV on the shelf had come alive by itself. Impossibly, I could see myself on the screen, talking like a madman. A fejszét nem vehetem fel? Szemétség. Akkor el kell menni, kész. Itt van egy kis emergency. Kis batteri. Azt ad ide? Ja, nem kell több. 20 a max. Ó, azért jöttem fel ide. Hogy aztán lemenjek, oké. Velünk itt is van sárgaság. Oké. Jó, ez mozog. Hol vagy? De
Vajon közben merre akar érezni ez a sárga? Aha, erre kösz. Itt lesz egy kis ellátmány, arra. Ott van. Szuper. Flirgannamú, mindent felszedek. Ahogy. Tum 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 tum. Ez biztos jó lesz erre menni. Hol vagy? Meghalol. Jók azok a szerkentyűk. Kipróbálnám, csak nem lehet. Hallom, hogy motoszkálol. Jönnek. Jó, kicsit sokan vagytok. Ez menő volt. Mi a fene zörög itt? Ja, az jó. Semmi extra. The cabin on Cauldron Lake? She asked. The sheriff looked at me suspiciously. The early morning light flooded through the office windows. I would probably never have gotten out of the woods alive without help, but I couldn't tell her the truth of what I'd faced the previous night. She'd think I was lying or crazy. She'd lock me up, and she wouldn't help me find Alice. Jaj. Nézzük, mi van ebben a kis vityillóban. Nincs ott egy kis termosz. Jöttem nézni, milyen jó játék is ez, ugye? Tök jó amúgy. Ez meg ott leng szépen. Mi ez? Shotgun? Gondolom, attól lesz lítium batteri. Nem kell több. Mennyi shotgun-omod van? 8. Jó, ez semmi. Mi ez? Ja, a tévé. Science. Tudomány. Bestows immortality on those who advance it to elevate all of mankind. Newton, Einstein, Sagan, princes among men. But the price for such a legacy is steep indeed. In Night Springs. Tonight's episode, a quantum suicide. Kvantumgyilkosság nagyon jól hangzik. If our lives are already written, it would take a courageous man to change the script. Having called a press conference, Dr. Barclay Colvin is about to demonstrate that very courage. Ladies and gentlemen of the press, I am Dr. Barclay Colvin, and I'm glad so many of you could join me here at the Moorcock Institute. Tonight, I'm going to give a practical demonstration of the many worlds interpretation. As you can see, this is a loaded 9mm pistol. It shall be part of a thought experiment. And now, a real experiment, known as a quantum suicide. Did he say suicide? Is that a real gun? He's kidding, right? Please, Ja, biztos, hogy szép, mondta, hogy ez ki. stay calm. There is no risk. Observe what occurs when I place the weapon against my own forehead. Now, you might think this round is merely a dud. Not so. Observe the flower pot. And yet, I myself cannot be harmed with this gun. Saját magának nem tud ártani. Azzal a fegyverrel. One in which the weapon didn't fire, and one where it did. With my machine here, I have ensured that this reality is always the former. I have bestowed upon myself quantum immortality. Under no circumstances can this gun kill me. So wait. What you're saying is that every time you pull the trigger, in another reality, you die? Yes, of course, but that's completely trivial. There's an infinite number of things that could happen at any moment, and they always do happen somewhere. The point is, this one thing did not
happen here. Most fogja lelőni a fejét. Insane? Ez a dugó. Hey, was this thing supposed to be plugged in? I stumbled on it. You fools! Gaze upon quantum immortality. Hát az meghalt. Poor Dr. Colvin, felled by his Szegény, own szegény. hubris or the ignorance of the masses. Perhaps he should have left the crate unopened, Yeah. the decaying odor unobserved. Curiosity often kills the cat. In Night Springs. Oké. Ilyen jó kis történet volt. A fene. Kemény kalap, Orel. Most miért jön, megnyomtam? Mindegy. És jönnek mindjárt a szellemek. Come on, gyertek. Itt lengedezik nagyban. Nem kell? Ja, jó. Ez kell? Nem. Ez már megint kezdő a hülyeségét. Jó van. De körbenézek át, ha itt van valami érdekes. Mindig semmi. Hello, haver. Régen dobtál rám fejszét? Már hiányoztam. Oh no! Az Isten áldjon meg titeket. Na, itt most mi a fene történik? Várjál, batterizok. Reload weaponozok. Áú. Pusztulj már meg, te is. Jézusom. Törzs újra. Hamar el fog fagyni, így először szorom. Ezt nem lehet megölni, vagy milyen fene? Na mindegy, akkor le vagy tojva. Á, ott van valami. Ezt nem lehet megnyomni? Használjad már. Anyád füle? Mészi nem? Várj, őrtöltök. Ezt nem lehet megölni? Gyere ide. Na végre, Nordic Walking. Milyen trófa az? Leaving behind only a lifetime of nightmares to come. Assuming I'd reach the lights at the gas station alive. Nordic Walking vagyok. Ennyi. Nem maradt itt semmi érdekes. De ott a termoszom, de jó. Az nem tudom, hanyadik collectible. Szerintem már van 10 darab. De 5 biztos. Ja, azt hittem egy papírlap, jó, semmi. Checkpoint reached. Cici pont. Elértünk a gas stationhoz, de jó. I recognized the parade float I had seen in Bright Falls when I first arrived with Alice. De várj, hogy megyünk be? Itt egy útú. Teljesen jó állapotú. Nem lehet erre elmenni? Mi van itt? Semmi. Vicces, nem tudnék onnan kijönni.
After the insanity I had just experienced in the darkness, the lights of the gas station felt comforting. At least for a moment, the sane world reasserted itself. Checkpoint reached. Cici pont. Ott egy oldal. The Deer Fest had been 2 weeks away when we arrived. If the day count on the banner was right, I was missing a whole week between the night we got here and now. Szedd fel. Stucky spat on the garage floor and tried to shake the cobwebs from his head. Ever since the couple never showed to pick up the keys, things had been fuzzy. Something, a feeling caught his attention. Stucky looked up and stared as his brain tried in vain to process the horror before him. He stumbled back, knocking over a can of oil. A black pool spread across the floor while he struggled for a brief moment, then let go as the unrelenting darkness engulfed him. Ja, így lehet egyből visszajönni, jó? Ezt is felfedezem így lassan. 68. akármi. Egy író, akinek így, nem tudom, így álmodik. És megint szerintem benne vagyunk a rémában. És ezt megint kókuszolja meg, tessék, gyönyörű. És próbáljuk megtalálni a feleségét. Meg a termoszait. Nem tudom, mik ezek a kollektívülök. Ja, hogy ez a Matrix. I had to get inside the gas station to find a phone to call for help. Segítségért telefonálunk. Soha nem tudhatjuk, hogy mikor vagyunk amúgy a valóságban, és mikor álmodik. The garage was a mess. It looked like someone had trashed the place, or that there'd been some kind of fight. Meg amiket írt, azok támadnak meg. Ő egy író, az emberke. Itt mi van? Ne hasznosítsd újra. Törékeny. Fókusz! Majd leragad a hüvelykujjam. Nem bírom nyomni. Just now, I could smell her perfume in the room. I'll reach her. I'll fix it up. I'll bring her back. The story will come true if I stop. She's lost. I don't believe this. It'd been me on the TV, talking crazy. Was I losing my mind? Lehetséges. De hogy a Nordic Walking az. Ilyen trófeát kaptunk az előbb. Itt van egy telefon, jó? Kér valaki chipset? Jó, hogy rájött. Olvas. Mi van? 68. annuális Deer Fest. Szeptember 15-től 18-ig. Játékok és aktivitások. Rafletit sketch. Fishing competition. Pay contest and surprise competition. Live music for the children. Back to the Charlie afternoons and Montgomery the Mystics amazing Phantasmagoria evenings. Don't miss the legendary Deer Fest parade. De jó. És azt hogy honnan olvastam? Ja. Logikus. Mindegy. Kis kávé. Welcome. Ez jó, egy gombot megnyomsz, és már is hív egy számot. Bright Fallsy. Steril. Sheriff Station. Steril Station. Sarah Breaker. Nem tudok beszélni ma. We were staying in a cabin on the island, on Cauldron Lake. There's no island on Cauldron Lake, not since the big eruption in the 70s. Nincsen sziget. Steril Station.
Previously on Alan Bright Falls Finest-tel nyert trófea. I came to Bright Falls with my wife, Alice. Thank you for coming here with me. Ja, Alice-nek hívják a feleségünket, jó? Néha elfelejtem. Now, she's missing. Alice? Alice? I woke up behind the wheel of a crashed car. I'm missing a week. I was attacked by shadowy men straight from the Kimaradt egy nightmare. hét, az jó. The sheriff took me to the lake Alice and I had stayed at. But the cabin had disappeared. Ja, egy pici gond. Epizód 2. Taken. 3 évvel ezelőtt. Akkor elmentünk a boltba és hazahoztunk kaját. Amúgy kéne ennem valamit. Kezdek éhes lenni. Honey, I'm home. Itt azt hiszem, mit vagyok? Jaj, tudok éres. Worst weather I've ever seen. Legrosszabb időjárás. Bár. Ez nem Alice. Ugye jól látom, ja? Switch on the coffee maker. Mindjárt. Halap körbenézek. Vettünk egy tévét. Szuper, és oda fogjuk rakni, aha. Ki lehet nézni az ajtón, mármint hogy kimenni. Jó, mondjuk nem akarunk kimenni, mert rossz az időjárás. Itt a café maker. Mindjárt. Kipróbáljuk az ajtókat. Ahogy. Saját házunkban nem mehetünk be oda, ahol akarunk. Manuskript poge. Minden reggel így kezdődik. Milyen sudden egy stopp egy. It's true what they say about the fall and the sudden stop at the end. I'd lain here in the snow while the lurid chain of scenes that had led me here kept playing in my head. A rerun of my own private snuff movie. A memory of my corpse. Alone at my own wake. Thinking in metaphors again. The femme fatale was gone. Only a sour taste remained of the kiss that killed me. Imádom hangját ennek az embernek, tök jó. De várjál, az volt még másik. This was a late goodbye. 13 years after I'd gotten my revenge, it had finally caught up with me. It had been a long time to bear the pain. My blood painted the snow red. A gruesome slushy dissolved all the scattered painkillers and leisurely dripped down to the sewer, mingling with the bile of the city, becoming one with it. I can see them now, my wife and my baby. Honey, I'm home. Mit akarsz examinálni? Ja, a könyveidet, jó. Return to the sender, what I can't forget. Alex Casey, an Alex Casey thriller. The things that I want. Alex Casey thriller. The Fall of Casey. Ó, milyen a mi a fene? Mi az aranyfegyver, bigyó? Jó kis trófea. Nézd! Ott van egy olyan QR kód. Bigyula. Vajon hova vezethet? Ezt is megrángatjuk. Jé! Megtaláltam a fürdőt. Tudsz itt ugrani? Nem. Bele akartam ugrani a kádba. Van WC papír. Balotvállalkozó eszközök. Klottyó. De nem mehetsz be. Akkor nem fürdesz le. Körbejártam. Ez automata ajtó? Komoly. Jó, akkor itt megnéztem mindent, ja. De hova tűnt az asszonyság? Recollectible. Hey, handsome. This Hello. is gonna be a long night, but these shots are turning out great. I guess you're gonna need that coffee then. I'll go put it on. Ez mit csinál amúgy? Ja, filmet vág. Jó, megvakultam. És hát fotókat? Rólunk készült fotókat.
De ő most Alice? Ja, ő az. Ja, messziről nem ismertem fel. De nem mehetsz be. Csinálok neked koffit. Koffí. Koffí. Nyom be. Coffee's on. Great, thanks. I'll need it if I'm gonna finish this by tomorrow. Mennyi Alice-hez? Jó, akkor az tényleg a feleségünk. Oh, hey, I just Hello. finished those cover mock-ups. They're on your desk. Tell me what you think. No kidding. I didn't think you'd get them done this quickly. On occasion, I can perform all sorts of miracles, my dear. Oh, really? Well, you seem Mi to az a think so mock-ups? last night. Nem tudom mi az, ezek a kis bigyókat hívják mox-uppoknak. De várj, hova raktad? Mi van? Nem tudom mi az a mox-upp. Menjünk ez a mox-upp. Examinálj. These look really good. Ja, ez az, aha. Sure, until Barry gets his hands on them. Which, by the way, will happen over my dead body. The last time was the last time. Oh, and speaking of Barry, he called. Úristen, elment az áram. Jövök, tudom, félsz a sötétben. Itt vagy. Itt vagyok. Jó van. Itt vagyok. Ott a fusebox. Hurrizok. Honey, it's a power outage. I've got the flashlight. Okay. Tessék, megvilágítalak. Hi. You Így jó. okay? Várj, I'm így. sorry. It just really spooked me. Don't worry. We'll just break out the candles. Az jól esik neki, hogy kivilágítom a szemét. But it's just... Especially when I'm not prepared for it, you know? It gets to me. I love you. Tell me a story, writer. Okay. I used to have these nightmares when I was a kid. The dark really spooked me, too. When it got really bad, my mom gave me this old light switch. She called it the clicker. The clicker, huh? Yeah. If I ever got scared of the dark, I could just flip the switch and a magic light would scare the monsters away. Oh, sure. Here it is. Alan. Maybe it'll help you, too. Yeah, nice story, writer boy. You made that up right now, didn't you? No. Seriously. I love you, even if you are a liar. Thanks for this. Az valami kapcsoló volt, amit odaadott neki? Napjainkban a jelen. How do you feel, Mr. Wake? Any nausea, disorientation, anything like that? Tök jól vagyok, nem látszik? How are you feeling? I'm okay. My head's fine. I had to lie about my headache and memory loss. He'd send me to a hospital for tests. I couldn't leave without Alice. Very well. I Kis don't halacska. think you have a concussion, but you've obviously been through quite a shock. You should take it easy for a couple of days. Thanks. Well then, Mr. Wake, we're done here. If the pain gets any worse or you experience any other symptoms, you should come see me. I'll let you get on with it then. Sarah, Sheriff Breaker, is waiting for you. She's very good at her job. I'm sure she can locate your wife in no time. Doc Nelson was the image of a small-town doctor. Sheriff Breaker had called him to the station to take a look at the cut in my head. Mekkora halat fogott az öreg? I'm sorry you had to cut your morning fishing short for this, Doc. Oh, she's a beauty, ain't she? Yeah, Not the szép. biggest I ever caught, if you can believe that coming from an old fisherman like me, but she's right up there. Now, she's a largemouth bass, which is what you're after if you prefer a lure. Now, if Nagyszájú you want basszus either kulcs. trout or salmon, on the other hand, then it's fly fishing for you. You a fishing man, Mr. Wake? Oh, doesn't really matter, I suppose. But it can be very relaxing out there. Chips, jó, kicsit, bocsánat, föltapostam ide. Here, closest thing to heaven. Mi van még itt önnél? Nem kell a telefon. Beszéljünk Szarával. Jó.
Megint itt van a flúgos néni. Thank you for testing the lights, Miss Weaver. Everything seems to be fine. I don't have the luxury of being complacent, Deputy. The bulbs will need changes, and you can't change them in. Eltűnt emberek. Richard Bauck, Bruce Densky, Jacob Miller. On the campaign trip overdue, haven't been in contact. If you have seen them, hívd ez azt. Köszi. Have you seen this man? Disappeared them? Most ez hogy kell érteni? Sajnálom, tudom, és ez 2007, 20. 20-ó, 6-a. Vagy 6-ó, 20-a. Eltűnt cica is van. Szegény cica. Várjál, nem megyek még be. Körbe akarok nézni. Biztos le fog kapcsolódni itt a záram. Várjál, mit kell elolvasni? Ja, az a hátam mögötti rész, jó. Erre mi van? Itt a bácsi. Mr. Wake, the sheriff is waiting for you in her office down the corridor. Jó, tudom. Nem hiszetek körbe. Bemehetek ide? Jöttem a termoszomért, amit mindenhol szanaszét hagyok. Ez már 120. Ez mi? Yeah, it's Mulligan here. I'm at Stucky's gas station with Thornton. There's no sign of him. Over. Wait. Yeah, this is Thornton. Look, we've located the parade float. It's here. That's some good news, right? Stucky was supposed to be driving it at the rehearsals today. Over. Oh, give me that. Mulligan here. Looks like someone really thrashed the garage. Over. Okay, roger that, guys. Keep looking for Stucky. James out. Ó, egy manuszkriptikus poge. Nem, most hol hagytam ki 2-t? Szemétség. Alice looked through the viewfinder, lining up the shot. Cauldron Lake was breathtaking. Something caught her eye. A figure standing in the shadows behind the cabin, like a thin woman in a black dress. She lowered the camera and looked again. No one there. Just a collection of bushes that looked vaguely human-shaped. She shook her head and laughed. Nem, már hol hagytam ki 2 pogit. Ez mozog. Biztos az előző részen mi? Tudom, menj. Alice was missing. I needed help to find her. I wasn't ready to leave. Na, baj, ide betörök? Van nála önnél 2 oldal? Hát itt sincs. Alice was missing. I needed help to find her. Ja, nem I lehet wasn't ready kimenni. to leave. Csak kíváncsi voltam. Missing cica. Nem látok több pagét. A bácsi. Nagyon beszélünk a nénivel. Come in, Mr. Wake. Your phone's on the desk. The battery was dead. It's charged now. Fel van már töltve, köszi. Have you started looking for my wife yet? My men are already on it. Now, can you tell me what happened? I'm not sure. I can't remember. We were arguing. I walked out of the cabin. The cabin on Cauldron Lake? How did Ja, you ami nem end up at létezik. Stucky's gas station? I wanted to tell her what had happened last night, but I couldn't. She'd lock me up. Excuse me. I need to take this. Ki lehet az ismeretlen hívó? Hello? Alan, please help me. Alice? Stop talking to the law. You'll do exactly what I say if you ever want to see your wife. Who is this? Go to the back lot. There's a hole in the fence on the left. Look inside the junker. I left a little something there to convince you we're all on the same page here. After you ditch the cops, you're gonna meet me in Elderwood National Park. There's a spot called Lover's Peak. Midnight. Don't do nothing stupid, pal. We're watching you. De jó, figyelnek. Elrabolták a feleségünket. Mr. Wake, can I help you with anything? I need to get some air. The sheriff said I could go out back. Of course, Mr. Wake. You can get there through the cell corridor. Just don't mind Walter in there. He's one of our regulars. Ki magyaráz ilyen furán? Be lehet ide menni. Oh, no such luck. He went on a bender. Hello, Mizu. Lights on! The deputies, they don't understand.
Ah. Ha! Azért nem találtam még meg. To describe the dark presence as intelligent would have implied human qualities on something decidedly inhuman. Nonetheless, it found the one spot in the diner that was dark enough. Some light spilled into the corridor, ravaging it. But it took the pain. Horrible as it was, the writer would soon fix that. He would be coming to the one place where it still had power. Na, mi van? Kéne neked fény? Minek? Ki lehet itt menni? The early morning light hurt my eyes and made my head ache. The man on the phone had said, go through the fence on the left. Várjál, hol kell? Tessék. Ez kedves vagyok. Szívesen, mizu. Köszi. You know, I shouldn't even be in here. The cops, they got it all wrong. See, the caller had told me to find a hole in the fence behind the police station. There was something for me in an abandoned car. I wasn't drunk at the time. I only got drunk afterward. Hát most is részeg vagy, haver. Listen, you gotta listen carefully now. Here's the kicker. That wasn't Danny. No, sir. It only looked like him. You wanna know who it really was? I'll tell you who it really was. Na, ki volt? It was a goddamn space alien! Űrföldön kívül. Like something a drunk would say, but believe me. Akkor nem volt részeg. Aha, el vagy. Nem lehet kiengedni? Parking lot. Ha! Lesztek rendőrök. Ott a kollektív bülöm. Meg egy rádió. Nem tudom, minek kell nekünk ennyi termosz, ez már 120. Nem mehetek rendőrautóval? Ebben mi az érdekes? Akkor menjünk oda, nézzük meg. Mi a fenért érdekes ez nekünk? Jaj, ott egy papírlap. Á, látom. Mert hogy megyek be oda? Nem igazán maradok itt fent. Tudja, nem így kell bemenni. De bemész oda, de neki tudsz jönni. Majdnem átugrottál. Ott egy létra. Hát, hogy be tudunk menni ebbe az épületbe? Nem már. Szerintem be lehet menni. Szia, Giroblade! Jöttél a napi adagodért? Giroblade! Miért nem mehetek be ide? Valahogy biztos be lehet oda jutni. Be kell oda jutnunk, mert ott van egy papírlap. Ott egy létra, ami arra az épületre vezet le, amiben nem mehetsz be. Jöttem trollkodni, hogy szoktam. Nem is szoktál trollkodni. Hogy a szözbe mész fel oda? Examine Juncker. Vagy az lehet, hogy még egyelőre nem enged be ide a játék. Mint előzőleg ott a börtön részlegnél. Na mindegy. Lehet, hogy nekem kell az az oldal. Ott van egy papírlap. Hát, lehet, hogy majd átengednek oda. De reménykedjünk benne. Mert máshonnan nem látom, hogy oda lehetne menni. Itt mi van? Semmi. Ambulancia. Itt a haverom.
Hogy vagy? Ő sem szomjas már. De rakard azt az oldalt. Nem lehet mindent megszerezni. De simán. Legalábbis ide a rendőrség részre, és hát a börtön részre nem mehettem be. You can get to the back lot through that door and down the corridor, Mr. Wake. Jaj, köszi. Parking lot holding cellák. The parking lot is through that door. I couldn't go anywhere yet. Jajó. I had to play along with the caller. Alice's life was at stake. Okay. Jajó. Merre van ez a Juncker? Mit nem examináltam meg? Ezt megnézem, ezt a börtönrészt is. Examine de Juncker. Ezt már szélre fókuszoltam, mit csinálják még vele? Ott van egy autó, ott egy oldal, amit meg kell szerezni. Kiszáradt fadarab. Hát nem tudom. A fenét nézzek még itt, kukucs. Hát nem tudom. Nem tudok oda bemenni. Hát ha így meg tudom valahogy csinálni. Így. Nem. Nem tudok oda bemenni. Át a sötét oldalra, Kata. Igenis, használjam az erőt, ugye? De most nincsen nálam. Benne maradt a hűtőben. Na, a szöszlőt kéne itt csinálni. Értem, hogy oda fókuszolok, de valamit nem veszek észre. Már mit nézzek még itt? Ott a papíroldal, a roncsautó, kiszáradt fa. Hát ő nem tudom. Nem lehet egy kocsival áttörni? Nem. Nem mehetsz ki? Nem. Hát én nem tudom, mit akarnak itt tőlem. De mit examinálják még rajta, te? Tessék. Nem tudom. Nyomogat. Szia, Ungrau Usher. Kösz. Ez alapján így hogy veszed észre, amikor nem is nézzel oda? Szegény emberünk nem bír ugrani. Kösz. Azt szétrugtad. Haver. De jó. Köszi. Manuális script. The kidnapper fired his gun one last time, and the shadow vanished into the darkness it had come from. See? Nothing to it, Wake. The thought of Alice in his hands was revolting. We stood on the wooden platform of Lover's Peak, the waterfall on the mountain behind us, the lights of the radio mast blinking red in the heights above. I fought with the urge to take a swing, force myself to speak. Let's cut the act now. Where's my wife? Ja, nem ezt nyomtam, mindegy. Így. Alice's driver's license had been placed on the front seat. The caller meant business. Examináljunk szépen. Itt is van valami. Mik ezek a gazok? Pickup. Mi az? Mit találtál? Barry? Ow! Thank God! Where the hell have you been? I've been trying to reach you for a week, you and Alice. I've been worried sick. I flew out yesterday. I'm here in Bright Falls. Barry, listen to me. I'm at the sheriff's station. Come and get me. I can't talk now. Al, what the hell is going on? I had to get the sheriff to let me go. I needed to get to Elderwood National Park to meet Alice's kidnappers. Ezt nem lehet megbuzálni? Fel akartam volna ide mászni. Nem is jó. Ilyen béna hely, ez nem lehet bárhová felmászni. Na, akkor most már hagyjuk a sheriff station-t.
Nem tudok futni. Haverom már alszik, jó van. A writer is a light that reveals the world of his story from darkness, shapes it from nothingness, the way a sculptor carves a statue from a block of granite. If I stop, the world I'm making dies. Darkness will reclaim it. It's a long, hard journey into the dark. Alice's life is at stake, but I can't think about that, or I'll lose it. The dread lingers at the edge of perception. I'll push on. Anything is possible here. I'll write the story. I'll save her. Közben látjuk magunkat, miközben írjuk a történetet. Hát, haver, el vagy. Napá. Marvelous, Sarah. I just wanted to settle all the damage the Anderson brothers might have inadvertently caused on their recent and regrettable little outing. Hey, éppen figyeltem, beszéltek. I'd like to leave. Am I free to go? Well, we still need to talk about... Am I under arrest? No, of course not. But I need to know where you'll be staying so I can get in touch with you. I'd avoid the motel. The Majestic is known for its roaches. The cabins at Elderwood are pretty nice, though. That sounds perfect. I'm Dr. Emil Hartman. I'd like to invite you to stay at Cauldron Lake Lodge. Did you talk to my wife? I had the pleasure of discussing your situation with her on several occasions. Did you set something up with her? I invited her here. My clinic is a place where... Mi? Most miért jött el ez? Ez hülye. Ez már ment ki a fene. Get your hands off of my client. Who are you? I'm Barry Wheeler, his agent. If you have business with Mr. Wake, you talk to me. You yokels won't know what hit you once I sick my lawyers on your asses. No harm done, Sarah. I'm all right. I don't want to press charges. Mr. Wake, my offer still stands. Get me out of here. What the hell was that about, Al? Hát azt kérdezem én is. A replay of that thing with the paparazzi? I thought they were gonna lock you up. Jól behúzott az orvosnak. I had to talk to someone. I told Barry everything. He thought I was certified, but when he heard about the manuscript, I had him. The fact that I'd written something, even if I couldn't remember it, was enough for him. He smelled money. And he believed that Alice had been kidnapped. Anything beyond that was another story. I had a midnight appointment with the kidnapper in a place called Lover's Peak, somewhere in Elderwood National Park. The plan was to rent a cabin. I don't like it, Al. I don't like any of it. It's not good. In fact, it's the absolute opposite of good. Jaj, ne itt a rajongók, ne. Szia, Rózsa. Just thinking about you too. Great. I was just bringing Rusty some coffee. He's on the balcony, looking after Max. Poor thing. I really need to go. Great to see you again, Mr. Wake. Later. De jó, pá. Who's Max? Ki az a Max? What an airhead. Jeez, Mr. Takes a swing at everybody. This is not her fault. She's a very nice girl and, more importantly, a fan. Né, mamutcsan, de jó. Jaj. Na, beleakadok az oszlopba. Belém kötött az oszlop. Back to the Charlie, Colombian Mammoth. The skeleton of Colombian Mammoth. Mammuthus columbi. This specimen estimated to be 14,000 évvel ezelőtt. Was recovered from the Labreatar Pits in 1981. It was donated to the Elderwood National Park in 1998 when the Colombian mammoth became Washington State fossilia. Named Back to the Charlie, it has since become the park official mascot. De szépen olvasok. Souvenir shop. Maci. Mik vannak még itt? Timeline evolution. Seriously, Al. What Jézus, mit akarsz? Just listen to yourself. What, you shot a guy and his body just disappeared? When was the last time you slept? What, are you high? Have you been drinking? No! Look, Barry, I'm missing a week. And someone's got Alice. Do you and everything's understand just... what it sounds like when you say stuff like that? Don't get me wrong. De a háttérben éppen kitömnek egy állatot.
When you start confusing fiction with reality, you're buying yourself a ticket to the funny farm. Wait here. Ja nem, simulnak egy kutyát. Oké, gyógyítják. Szégénynek megsérült a lába. Még szörög is. Nyújt tegén. Szegény kuta. Itt a termoszom. De hol ott hagyom? Nem tudom, hány darabos gyűjteményem van már. Ez nem olyan, nem. Itt is kimehetsz. És én nem ott akarok kimenni, hanem amott. Egy kis chips. Azt nem használtad. Van itt még amúgy erre valami érdekes? Szén kutyát már kitömnének. De most messzire nem úgy nézett, de komolyan itt van egy csomó kitömött állat. Nem azt gondolná az ember ilyen messzire, hogy éppen kitömik? Akkor pont nem mozgott a farka. És itt mi van? Semmi. Itt mi van? Még egy kis semmi. Jó, mehetünk. Mi van be? Hogy nézel ki? Mi ez a ruha rajtad, te? Mióta illik össze ez a csiricsári ezzel a pirossal? Easy there, boy. I'm almost done. Hey, Rusty, right? You rent cabins. Oh, Mr. Wake. I'd shake your hand, but mine are kind of full here. Actually, I'm sorry about this. Would you mind grabbing the registration form from the desk? It's just across from Bucktooth Charlie. Okay, sure. Ja, persze. What happened? Crazy poachers. Max here got his foot caught in a trap. They're illegal to use here. Hell, you're not supposed to hunt within the park at all. But that doesn't stop some lowlifes. Well, at least Max is gonna be okay. He got lucky. De túléli, szerencsés volt. Max is still groggy from the shot I gave him, and I'd rather not leave him alone just yet. The form's on the desk across from the mammoth skeleton. Nyugi. Gyerekek, zsimi. Okay, boy, we're almost done here. Van itt WC papír is, az nem. Nem az. Azzal kötözték be a kutyust. Seriously, Al, you can't just go and meet a kidnapper. Those situations always end up in disaster. Ez csak magyaráz. Meg kell találnunk azt a papírt. Megvan. No, this whole thing. Listen, you hit your head. I mean, geez, Al, come on. You gotta understand how crazy all this sounds. Szereztének, If oda you're kell trying to pull adni. a joke on me, freak me out, it's working. Ha ha, let's have a laugh on Barry. Well, you had me going there real funny, Al. You can quit it now. Abba hagytad? Jó. Szia. Tessék itt a forma. I think this is the form you wanted. And here are the keys. Okay, you're all set, Mr. Wake. Glad to have you staying here. Thanks. Can you tell me how to get to Lover's Peak? Oh, sure. It's at the end of the nature trail. Just follow the paths, you'll get to it eventually. It's an easy walk. Nice spot, too. Zéging ugyan. Jó. If you have any trouble finding it, just keep your eyes on the radio mast. It's right below that. Ugye nem kell oda felmennünk. Ja, fene. Ott is az a fura füst. Füstköd. Na, remek. Tudja, oda kell felmenni, mi? Valaki leütné ezt az embert. Nem lehet ezt továbbra se használni? Until you pointed a flashlight at him. You hear that from people who end up spending time in padded rooms, strapped to their beds, wearing white shirts with too long vezetni fogunk. Én akartam volna vezetni, mi? Nem is figyelek rád, Bibi. We should go to the sheriff or call the FBI. Damn it, Barry, they'll kill her. This is not a Szegény lámpa. debate, Barry. Mit vétett? I'm going to Lover's Peak. He said to come alone. Okay then. I understand. You're my best friend and I'm worried that you're not right in the head. Tell me what to do to help and I'll do it. You stay here, and if I'm not back by morning, call the cavalry.
Ilyeneket iszog. Just be careful with the natives, Al. These yokels are dangerous. Everybody hates a tourist, or it'll be deliverance all over again. Bless you. Oh, this place is trying to kill me. I'll bet there's mold in here, spores, poison ivy, God knows what. This is so not worth a 15% commission. Na. You want to know where you can shove that flashlight? Tessék, kivakítanak Lock vele, the door tessék. when I leave. Yeah. Go ahead and do what you have to do. I'll be fine. Kicsit sem creepy így a feje. In a cabin straight from a horror movie. Jó, az a megvilágítás neked, Barry. Pszi, ugye leesünk a lépcsőn. Törjük a nyakunkat, és vége a történetnek. Ott a termoszom. Ez mi a bánatnak? Jó, nem tudom. Batterik. Oh. Most ott le vagyunk fagyva, ugye? Az jó. Csak 9 elemem van. Real funny, Al. Real funny. Thank you. Sit here in the dark till you come back, or until I get eaten by a gorilla. Ó, Isten. Bocsi, haver. Várja. Nem tudtam, mit kapcsol ez a kapcsolat, tessék. Oké, bocs. Szegénynek lekapcsoltam a villanyt. Miért nem mehetek be akárhová? I didn't realize we were back in the 3rd grade here. Ez is ugyanaz. Jó, csak egy darab lámpa van az egész helyben, ami 2. Mindegy. De szíves, hogy csak zseblámpánk van. Még nem ad a játék fegyvert megint? Vagy majd megvilágosodunk megint? Mr. Világosság biztos fog adni. Itt semmi nincs. Minek ekkora helyen nem dugnak el ide nekem semmit se? Na, ott a termoszom megint. De jacuzzi. Az nincs benne víz, attól még belemegyek, ez az. Szuper. Tiszta romantikus. Mehetünk. Gondolom, hogy biztos csak egy felé lehet elmenni, nem? Egy gyönyörű kút. Nem tudsz beleugrani? Ja nem, mert nem igazi kút. Mindegy. És olyan összegyűjteni az összes könyv oldalt. Ezek a székek miért állnak így? Felállítom mindjárt így. Rakoncátlan székek. Ekkor is. Akkor fogadjatok meg, úgy maradtok. Nem érnek el. Kitérés gyakorlás. Jó. Emberünk már el is fáradt. Tuti cigis tüdeje van. Mit magyarázza már nekem, amikor már 1000 éve elmentem onnan? Bolond ember. Végre egy papírlap, ez az. Barry had never gotten along with Alice, but he knew Alan loved her with an almost frightening intensity. And now something had happened to Alice. And here was Al armed with a gun and saying things people got put in padded cells for. It was as if his friend had experienced a massive psychotic episode and was now totally disconnected from reality. It scared the shit out of Barry. Nem véltem el ezt az autót. Kár. Mi kár? Gyeszedek egy kis gyimilcst. I knew I should have gone to the cops,
This wasn't the smartest thing I'd ever done, but I was still angry with Barry for trying to talk me out of it. These people had called me right in the sheriff's station. The cops wouldn't scare them, and they had Alice. Ott a hód. De jó. Ott van valami kabin. De nézelődjünk jó a körben, hogy valami itt maradjon. Valami értékes tudsz. Visitor Center. Csak madarak. Tök mosómedve járt. Megint mi? Mehetek hintázni? Na jó, előbb megnézem a házat. Ugye nem vagyok itt papírlapot, jó. Na, megint egy rádió. Welcome back to the show, folks. As promised, our very own Dr. Nelson has just parked his rear end in the studio. Ezt kellett nyitni. What's your Deerfest plan like? Ó, de jó, amúgy. Már csak fegyvert kéne megint találjak. Ja, de ez nálam van. Ja, király. Ott valaki ment. Jézusom, kinyitottam az ajtót. Így. Durva, hogy valaki elment az ablakom alatt. Jó, az mondjuk nem az én házam, de mindegy. Ez érdekes, ki a fene volt az. A pokol. Na, ott a rádió el van magában. Na, nézzük meg a hintát. Jaj, ne lezuhannathatsz. Jaj, de veszélyes. Álljunk ide. Kár, nem tudunk igazából lezuhanni. Amúgy ez az előbb nem mozgott. Szia, szellem, hogy vagy? Jó hintázni? Én is akarok. Üps. Oké. Mi a fene? Csak egyszer csinálta ezt? Hát jó. Érdekes egy gumikerék. Ugye jönnek szellemék. Gondolám én vala. Lower Peaks, Elderwood, Natural Trail, Moonshine Cave. Mehetek a Moonshine Cave-be? Kukucs. Nem, itt nincsen termosz még. Még kopogjak? Ja, ez rugás. Végül is kinyílt. A fene ez a hely. Nem már üres. Meg sem ért ide bejönni. Ez mi? Use. Tudományos percek következnek. Some crimes are impossible to punish, especially in Night Springs. Tonight's episode. Az ember a tükörben. Jól hangzik. Police. Jön a police. So, you're confessing to killing that guy, huh? Why? Had it coming? Yeah, but why would you do that? I mean, you're a nice guy, normal, took a kid to a soccer game, so how come at the game, you pick a guy and, quoting from the arresting officer's report here, assault the victim's head area repeatedly with the weapon of choice being a pair of bare fists? Wow, that sentence really flows, huh? Maybe you're not the literary type. Okay, so you mess him up. But why? Who was that guy? We couldn't ID him. Why would a guy like you do him like that?
like his face? Well, you must have hated it, because you really went to town there. I mean, there's no way to tell what he looked like. No ID on him either. That must be difficult. But then we ran the fingerprints. Got a match. Your prints. Identical. Huh, how about that? Your son said you were wearing a white shirt when you took him to the game. But the white shirt is on the dead guy. It's creamy red now. You won't get away with this. Do you really think that's in any way relevant to me? I had plenty of time to talk to my boy before the cops arrived, you know? He won't stop screaming, am I right? You think he's ever gonna be okay? I left my mark. Believe me. You bastard. Na, azt meg fogják ölni. What's the point? I'm going to prison. You got me. I don't understand any of this. Öljétek meg már. Don't worry. Maybe you'll see me again, agent. Jó az a sorozat. Maybe in the mirror. Ez tök jó. Amúgy a házon belül esik a hó, az normális? Night Springs. Amúgy kitörött az ablak valamikor. Mi a fene? De az nem volt kitörve. Szia Twitch Puzsérová. Tudod, hogy neveznék ezt a játékot, ha egy olyan autóverseny gameplayt kapott volna, ami tele van a kanyarokkal? Ellenfék. Nagyon vicces voltál. Köszi. Jönnek a csirkék. Ez a repkednek vígan. Ugye elintézzük őket, azok hozzá, hogy meg fognak minket támadni. Köfi. Tetszett a nevetés, mi? Beleadtam mindent. Gyalog túra útvonal. Ne etesd az állatokat, a vadvilágot. Különben $100 büntetést kapsz. Ugye ez már leeshetsz. Droppos veszély. Tudtam én, hogy van értelme ide jönni. Itt egy oldal. Ja nem. Ja de. Mégsem halucináltam. Így. De mi? Mi az a sok kihagyott oldal? Ez lehetséges, hogy nem mindig sorba jönnek. Rose knew that Rusty was in love with her, and she liked him too. She liked him a lot. He taught her mi az a lámpa, a reflektor? Azzal sütöm meg a szellemeket, amik rám támadnak. Made her feel good. But Rusty wasn't the prince of her dreams, and that tended to underline the unbearable truth. She was no closer to that Hollywood magic than he was. És az a bajom, hogy most meg lesz az összes papírlapocska? És megint olyan, mint egy csomót kihagytam volna. Közben pedig nem is. Úgy pásztázom a földet, mintha muszáj lenne. Cica? Ja nem. Checkpoint. Na jó, ez most a következő, hál' Isten. The air in the visitor center was heavy with an awful smell, as if some rotten drowned thing had crawled up from its grave. Rusty kept coughing blood. My eyes were drawn to the twisted shape of his broken leg. The attack had been vicious. Max whined in his cage. Rusty's eyes were wild with fear and terror. He gasped. Mr. Wake, it happened just the way it was on that page. Tudod, meg fognak minket támadni. Tehát olyan, mint a nagyító, amivel kiskoromban a csigákat sütöttem be, mielőtt besóztam volna őket. És miutána megetted, vagy mi a fene? Fúj. Megint lesznek lámpák, az nem jelent semmi jót. Visitor Center kezdődik. Gyertek, nyomik. Mi a fene? Hossak? Jövök, Rusty, nem tudom ki vagy, megmentelek.
fene az a Rusty? Gondolom, menjünk az áram, az egy kicsit megcsinál. Checkpoint. Várj, itt találtam valami. Mit akartam fel? Jaj, várj, előbb ezt megnézem, utána segítek. The visitor center was sturdy, but the impact turned the front of the building into splinters. Rusty was thrown across the lobby like a rag doll and hit the bar real hard. Találtam a csomagit. Szegény csigák. Mit védektek ellened? Rusty howled in pain and fear, suddenly afraid to die alone. Tarts ki, Rusty, mindjárt jövök. Nem bejött előbb körbe nézek? Nem lehet. Kell egy kulcs. Jövök, Rusty! Mindjárt! Várj, megcsinál az áram. A fene holdkóros bigyúja történik. Ez a mamutos hely megint. Nem már, valamit ott menni, én akartam nézni. Ja, te vagy a Rusty. Úgy történt, mint azon az oldalon. Papírlapon. Könyvlapon. Nála van a kulcs. Add ide. Tarts ki vele. Whatever did this couldn't be far. Rusty had found a page from the manuscript. It would help me understand what had happened. Szegény kutya. Shh, good boy. Jó fiú, okos. Szia. Ugye, de már nem mehetünk ki többször. A fene... Ó, Jézusom. A fene támadott meg így ember. Kicsit oda fel is kent téged, aha. Oda dobott neki. Jézus. Hát a jelen az mindig is sötét volt. Én meg ide is neki csapták. Szegény. Most sem mehetek be ide? Jó. Gondoltam, megnézem. Jó, szétbarmolták a helyet. Itt a maci. Nincs még valami eldugva? Szjáram. De miért lehet felmenni? Ja, nem lehet. Annak az embernek már kampec. Fel, hogy ilyen szinten szélverték. Mi ez, maci szobor? Egy papírlap, de jó. Manuszkriptikus oge. At the last instant, I changed direction and threw myself down. The axe splintered the trunk of a tree. I stumbled into the pool of bright light. My lungs burned. I was too exhausted to move. I tensed as I waited for the killing blow, but it never came. I raised my head. Nothing moved in the darkness beyond. For the moment, bathed in the cold light, I was safe. Akkor mindjárt megtámadnak minket, jó hely. Ez említható. Na azért. Van itt valami értékes cucc? Mindig egy kis lőszerszar még. Király. Meg borteri. Revolver ammu. I was too late. Oops. Someone had destroyed the circuit breaker. There was no way to get the lights back on. Checkpoint. Szerintem meghalt. Jövök, haver. Csak körbenézek. Ja, ezt már úgy látom, más nincsen. Kezdődik. The ground was covered with oily patches that looked like liquid darkness. Adok neked olyan hunting license.
Várjál, reload weapon. Ne dobálj, nem meg nem merészre dobálni. Ahogy nesze. Mit csináltatok Rustyval? Ugye a kutyát nem bántott. Ne, a kutyát nem. De egy kicsit pici lukacska. Nem már, hogy a kutyát is elvitték. Ezért meggyilkolok mindenkit. Te szemétláda, meg fogsz halni. Miért megy olyan érzésem, hogy a haverunk átváltozott? Ezért megnéztem tuti, ami biztos, hogy nem lehet ebbe menni, mert néha változik. Hogy akkor megyek erre. Ne, kutyú! Megölték. Ezért mindenki meg fog halni. De megnyűszörög, akkor még él. Kutyús. Kikértem. Haha. Rusty, hagyd abba. Várjál, újra töltök. Ez átváltozott. Gyere. Haha, béna. Látlak. Gyere. Te vagy már meg. Azt az elfordulást, wow, bang, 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 bang. Vajon mennyi lőszer kell még bele, mert ez így gáz? Ez nem ártott neki. Töltődjelem, nem akarok elhasználni több elemet. Gyere. Gyere. Oh. Még van 5 lőszerem, de jó. Under the thin layer of skin. Elnyert trófeja. Ó, most komolyan. Van 3 lőszerem. Király. Nem elég semmire, ennyi, kifagytam. Hát ez így gáz. Most szarrá fognak verni. Ettől vajon meghalnak? Nem hiszem. Szemetek. És az a gáz, nem tudom őket megölni. Ja, nincsen semmim. Király. És ilyenkor mi fennit kell csinálni? Hát ez így gáz, nagyon. Nem tudom őket megölni, akkor húzás van. Szemetek. Jó, akkor jó. Ezt nem kéne, haver. Valaki egy lőszert? De ez így nem jó. Áú. Szemetek. Így meg fogok halni. Na most ezt így hogy? Rusty! Már átalakultál, úgyhogy mindegy nekünk. Vagy Rusty-t hagyni kéne a fenébe. Akkor talán nem használni kell annyi lőszert. Ez nagyon kevés az a lőszer. Valahogy kevésebb lőszerből kéne megoldani az ő megölését, vagy mi? The ground was covered with oily patches that looked like liquid darkness. Az, hogy jó, hogy elégett? Biztos. Kis tudom én. Nem tudom, mi értelme van. Nincsen valami dugi lőszer? Másik fegyver? Akármi?
Ennek nem tudom értelme, hogy ezt ezek itt felbígyuszolom. Ezt a szellemvért, vagy nem tudom mi ez. Hello, haver. És ez mi? Ja, az áram. Majdnem eltaláltad a bütykömet. Várjál, kell egy kis batteri. Add szemét. Na. Ne, az fejbe fog találni, jelen. Hát ez indien nem lesz túl sikeres. Örülnék, ha nem dobálnátok. Csak mondom. Hát ez egy kaka. Nincs itt valami dugi lőszer véletlenül? Majd a termoszom. Na jó. És vagy mi a fenét csináljak? Itt már tutira nincs lőszer. Az egy marrára nem lesz elég. Szivattyú tenger. Nem, de menjünk. Azt mondom, semmi értelme van, de mindegy. Nincs lőszer. Valahol. Kéne még. Something had torn a mammoth-sized hole in the wall. Jaja, valami árnyom. Mindjárt jövök, Raszti haver. Mindjárt meghalol. Fishing is only permitted for those visitors who purchase a park fishing license. Gyere, haver. Obey the park ranger's instructions at all times. Rusty? Rusty, no! Never approach closer than 100 yards. Bears and wolves never approach any other wildlife closer than 25 yards. Vajon van értelme ilyenkor lövöldözni őt? Ott van ammó. Haver, nyugodj le. Gyere. Ne szaladgálj. El van. Gyere már. Ez hülye. Akkor még batterizzünk. És nem jön ide? Akkor töltögetek ilyet. Egy. Hello. Várjál, újra töltök. Várjál már! Haver. Így. Így már meg lehet csinálni. Abban lőszerszar. Jön a két haverka. Missed by a mile. Trófea. Váljunk majd közben a másik is dobál. Ez tök jók ezek a lassítások, imádom. Istenem. Várjál, ezzel fog találni, igen. Várjál, újra kell tölteni már megint. Gyere. Jó. Problém solved. Sima liba. Elsőre, meg stb.
Na, ez tök jó. Ó, most nem... Ja, csak kidől egy fa. Semmi extra. Ott van Mr. Fény. Ja, az kinyílik, jó. Ezt nem gondoltam, hogy ajtó. Itt meg lehet világosodni. Ez egy checkpoint. Remek. Ó, mi van? Ki az? Mit láttál? Forget about it, Barry. It's just me going crazy. Oh, jeez. Oh, jeez. Yeah, You're not Barry. crazy. I wish you were crazy, but you're not crazy. Ow, be careful. Stay in the cabin. Don't open the door for anyone. I mean it. Bűjtúr összintűr. Ez biztos, hogy mindenhonnan leeshetünk. Van megint egy kis fény. Ez mi? Manuskriptikus poge. In that last instant of consciousness, Rusty thought about Rose. He was older than she was. Rose was barely out of her teens, but she made him feel young and forget what a train wreck his long-dead marriage had been. He still wore the ring. He'd been waiting for her to tell him to take it off. Now she never would. Sört nem vihetjük, mondjuk nem szeretem, de elvinném. Lower Speak. Az itt nem tetszik, hogy töltődés volt. Onnan jöttem. Erre megyek. Jó kis emergency. Porteri. Revolver ammo. Oké. Mert biztos harc lesz. Ó, Isten, csak előbb kitörjük a lábunkat a lépcsőn. Ezt hittem egy X, hogy álljál ide, és akkor rádesik valami. Jó lett volna. Darab papírt sincs itt. Jó. For your safety, stay on designated hiking trail. Checkpoint. Komoly hegyek. Lover's Peak was at the far end of the nature trail. Entering Moonshine Cave. Jó, és erre mi van? Én tudni akarom. A barlang sokkal menőbb. Tuti meghalok. Kincs, király. Csak kéne még élet találni, de hát gondolom egy irányba lehet menni csak. Aha, elmész erre. Csak pár denevér. Fölzaklattam őket. Itt a shotink megint. Jó, de most nem azzal lövünk, hogy... Ezt nem akarod kinyitni, kösz? Finders Keeper szárnyal, trófea. Jó, megvan a flare gun is, remek. Abból van 2, shotiból is 2 lőszerszar. Jó, ez is megvan. Ugye itt más nem volt. Jó, más nincs ide eldugva. Tök jó az a barlang. Fúzs. Sokat nem szabad futni az emberünkkel, mert 1 méter után kifullad. Törött lámpa. Remek. Akkor tuti megtámadnak minket. Mi van, szellemek? Itt vagytok? Kis batteri. Jönnek.
Nénikéd! Honnan jöttél te szemét? Várjunk, azért nem lesz jó. Ez szemétláda. Nem veszik fel. Milyen kár. 32 darab lőszer. HP-nk kaka. Na mindegy, menjünk. Jó, az a zseblámpa jó messzire elvilágít. Van egy kis fény, onnan szerezhetnénk HP-t. Ha odáig eljutok. Checkpoint. Erre mi az van? Na, tudtam, hogy egy page. Barry meets Nobody in Rose. Bright Falls seemed to know where Al was, but Rose, the waitress at the diner, had seen him. From what Barry could tell, Al pretty much fell off the face of the earth when he left the diner. Rose was just the kind of fan that Al hated, but she really tried to help. She was smart too, knew a lot about what was going on in the town, knew a lot about Al, even knew who Barry was. Barry liked her. That was no big surprise. When it came to women, Barry and Al rarely saw eye to eye. Ja, ami előbb történt. És vissza kéne menjek arra az útra. Gondolom, mert itt más nincsen. Ja. Csak a jó kis page volt. Lover speak. Gyűg. Ugye megtámadnak, ugye? Otto. Aztán véltem magammal. Jönnek. Jönnek. Juhéj. Mert itt lehet, hogy van valami fontos. Ez itt a maci tanács. Ez a checkpoint, aha. Meg kis shotgun ammo. Jó, az ennyi volt. Papírcetlit nem látok. Akkor mehetünk. Jönnek szellemék. The cranes old me. Hagyjál, mész innen. Jézusom. Nesze. Várják el, kis batteri. Mi a fene? Pusztulj már meg. Remek. 2 HP. Köszi. Kösz. Vagyis túl sok volt. Ott még jön. Rak. Jönnek. No. Várj, instantáram a batterimet. Ezeket imádom. Gyere, haver. Nyomod. Én is. Haha. Pá. 5 darab lőszerremek. Nincs olyan valakinek is lőszerszar? The Great Old One, Fallen in Lightning 1937. Rocky Mountain Douglas F4. Pseudotschuga menziesi subsglauca.
200 éves. Az szép. 66 méter magas. Ha, tök jó. Volt. Aha. Nem kapok lőszert. Na mindegy. Minek az? Meg HP? Az nem kell. Ó, remek. Rohadjál. Meg az így nem is jó. Ah. Jó, mindegy a külső. Hey! Ah. Jó, az halál lesz. Ez ilyenkor nem HP-sz fel véletlenül? Álmodik a nyomor. Mindegy. Ah. Isteni. De jó, még van 3 lőszerem. Szerintem fussunk. Mondta, hogy van itt egy kis lőszer, létszik. Na, remek. Ez tök jó, az a behúzás, tetszik. Csak az nem tetszik, hogy itt nincs lőszer, szar. Fene vigyál. Ó, itt viszont kapunk. Ó, hála jó égnek. Kis batteri. Na remek. Föltöltöttük. Jött a manuskriptikus padá. afraid of what the flashlight's beam might reveal. Suddenly, a roughly painted symbol of a torch glowed in the light. Behind it, hidden by a rock, sat a battered metal trunk. It was here for a reason. Packed with supplies, batteries, flares, ammo. Things you need to make it through the darkness of the night. Something left behind by someone who knew what I knew, and more. Szóval meg kéne nézem, hogy ott mélyre szikrázik. Ja, csak benne van egy fejsze. Semmi extra. Ez itt tök normális. Kéne nekem még több lőszer. Maci veszély. Arra meg. És jönni fog egy zombi maci. Látlak, haver, látlak. Egy, 2, 3. Ja, az nincsen olyanom, mindegy. De ne nyom fejbe. Ah, és nem tudok ennyit. Úristen, jó, túl sokan vagytok. Nem lehet ennyit kitérni. Isteni. Ne, ez nekem rohan. Fú, te. Nem hiszem el. Akkor szemetek már. És mi az, hogy maci veszély? Ezek nem macik. Csalikol a játék. A telefonomat meg az előbb úgy raktam betölteni, hogy nem kapcsoltam rá áramot. Mindegy. Meg van 3. Isteni, mindegy. Szivattyú tenger. Ne. Nem kellett volna elpazarolnom azt a bigyuládémat. Mekkora lapátod van, haver. Nagyon szép. Batteri. De ne, az neked rohan. Ez így hogy? Hagyj békén. Jézusom. De, nem már.
Tizenkét lőszer ennyire. Gyertek, nyomik. Ezt nem lehet kerülni? Oké. Okay. Te. Ne, nem tudok ennyit kikerülni. Ez esélytelen. Ennyi. Az, hogy vagy nincs először a Flare-gánomba, az úgy szíves. Ja. Nem kellett volna előzőleg elpazarolni. Nincs itt dugi lőszer? Nincs. Nem vagyok itt. Nem tudom, mit csinálják veletek. Ez így szivattyú. Persze találják. Jézusom, nem tudom, hova futok. Áú. Te szemét. Batteri. Adj békén. Te. Te helyi bicskás. 2 for the price of 1 trófeja. 1 darab lőszer. Nem tudom, mit csinálok. Remek. Sziasztok! 0 lőszer, remek. Hát, akkor léptem. Ne. Szemetek. Ezeket hogy ölöm meg? Van lőszer valahol, itt tutira van rakva. Ne, áú. Hagyjátok már abba. Mondta, hogy van lőszer? Az Isten, ne áldjon meg 3-szor. Remek. Bakker, csak oda kéne jutni. Franc. Értem, hogy többet el tud pusztítani, de nincsen lőszerem abba. Hát, ha tudnék szerezni egy kis lőszert. Csá. Kapjátok be. Fénybe vagyok, Bibi. És az a bajom, nem tudom őket kinyírni, pedig jó lenne. Mindegy. És erre amúgy mi van? Kéne nekem még lőszer? Egy ilyen lebegő tányér. Itt a termoszom. Lehet célba lőni. The treaty's ring was cut from started growing 1846. The year of Oregon Treaty was signed. Other notable events marking the rings. 1853. The Washington Territorium was formed. 1868. The founding of the Bright Falls Mining CO and the town itself. 1889. Washington was granted the statehood. 1929. Tree damaged in a forest fire. 1970. The Bright Falls Mining CO caused a volcanic eruption below Caldron Lake. 1980. Mount St. Helens erupts. Az jó. 1987. Tree followed by storm. Még a Mount St. Helens kitörése is látható. Aha. De már nézegettem ezeket, te szemét. És mindannyian jöttek, remek. Sziasztok! Ne.
Szemetek! Ah. Na már! De ne! Léci! Rohadjál! Jó, meg kell őket ölni. Csak nincs elég lőszerem hozzá. De legalább ez itt checkpoint. Nem lehet nyugodtan nézelődni. Fele vigyel őket. Ja, értem, erre amúgy sem mehetsz, jó. Ezt csak megvizsgáltam. Ha! Nem találsz meg, de filmben vagyok. Gyere, nyomi, hol vagy? Hallom, hogy itt futol. Ez így nagyon nem lesz jó. Most még nem akarnak megtámadni. Ez a szemét, csak hogy nem mehetek erre. Ennyi. Ezt lehet, hogy ott hagytam valami pagét. Agent Nightingale didn't want to be in Bright Falls. These little communities revolted him, and he didn't like the trees or the coffee. He now knew that impossible horrors lurked behind the storefronts and smiles. He desperately wanted to turn the car around and just drive until he passed out or ran out of road and booze. But he had a job to do. He had a rider to catch, at any cost. Szia Zsolész! Mezőr, gátya. Én mezőr. Semmit nyomtam, mindegy. És is szeretném csak hosszabban. Libegő király. Checkpoint reached. Adjatok már lőszert. A leesés garantált. Itt nem támad meg senki. Azt hittem, ez ilyen mezőr szimulátor. Hát ez nem az. És akkor majd odáig fel fogunk jutni. Remek. Bemehetek? Remek. Hihi, utazás, ez az. Ó, azt gondolom nem túl jó azt mondja, hogy shit. Ó, basszus kulcs. Az nem jó. Így. Jaja, LMV 2 majd jön nem sokára. Ez most benne volt sőt benne van, ahogy hívjákban. A havi PS Plus játékokban. Vagy volt. Jé, valaki elintézte őket. Ez ki? Még többen jönnek, az jó. Van lőszered? Hát abban igazad van. Ki a fene ez? Eredj. Jó. Most használjam, tessék. I lost my gun back there. Oh, I've got a gun. Just keep that light steady on him. It took a moment, but then I recognized him. He'd been on the ferry when I first arrived here with Alice. He knew my name. We were headed in the direction of Lover's Peak. There was no way this was a coincidence. He was the kidnapper. Come on, Wake. You better keep up. Jó van, mindjárt körbenézek. És itt vagyok egy oldalt. Ki a fene vagy te? Te voltál a hajóm? Ó, jönnek. Jaj, nekem nincs is fegyverem. Áhá. De meg lőni akartam, de már én is lőni akarok. Ez te ne vigyél. És hátulról csinálnak meg, ugye? Neztek. Ott vannak. Lőjed. Töltsed, jön. Az úgyis visszatöltedik, minek töltsem. Haha. Jól nyomtad, haver. Itt a flarém. Ezt csak akkor fogom eldobni, nagyon muszáj, mert már csak 4 van.
Zavar a kisütöm a szemed? Tessék, megvilágosodott. Lőjed. Bezzeg neki nem fogy ki a lőszere soha. Remek. Van itt bármi érdekes? Nem hiszem. Szerintem menjünk. Anyád füle. Tessék, ott van. Lőjed, haver? Ügyi vagy. Tök jól, neked nem fogy ki soha. Lover's Peak, right up these stairs, Wake. Use the flares from the emergency box to hold them off while I get these boards off. Give me the gun. Add vissza a gunt. Mi? Hülye vagy? Add vissza. Jó, de most nem adja vissza, hogy rohagy meg te szemétlára. Ezek jönnek, nem baj? De visszadoznád a fegyveremet. Na mindegy. Tök jól lenne, nem akarnátok. Nem ölöd meg őket? Na mindegy. Nem mondom, hogy meg kéne ölni őket. Nem érti. Öld már meg. Öld már meg. Engem fognak megölni. Remek. Beszorultam. Háj, de hogy elvette a figyelmet. Use the flares from the emergency box to hold them off while I get these boards off. Give me the gun. Yeah, no can do. Are you kidding? Give me the gun. Add vissza a szemétlára. Gyertek, nyomik. Mi jót csináltam itt végén? Semmit. Ez elfagyott. Ja, ezt te vagy? Meg akartalak ölni. Égjetek. Az nagyon menő. Áú. Itt is volt egy szemét. El fogom használni az összes flarét. Öld már meg őket, haver. Búzzáj, hülye. Öld már meg mind. Nem ölöd meg? Hát jó. A megvilágosodás napfénye. Hát visszaadhatnád a fegyveremet. Maradt 3 florém. Remek. Visszaadnád a fegyveremet, hatékonyabbak lennénk. Bár mondjuk neked végtelen lőszered van, mindegy. Elbúvok. Biztos megjött. This is it, Wake. The last stand. There's more flares here. Get ready. We fight them as long as they keep coming. Gyerünk, szedegezz. Add vissza azt a rohadt fegyvert. Meg fogsz halni, csak szólok. Jönnek. Ja, batteri. Öld már meg. Na azért. Ott volt egy termosz. Nekem kell a termosz. Ezek jönnek.
Minden irányból, oké. Flare time. Várj, mert nekem kell a termoszom. Nem tudom, mire jó, de gyűjtöm. Sülj már meg. Na. Ó, jönnek. Ahol pont, mi? Ja, itt van egy, Várj meg. Jó, flare time. Égjetek szemetek. Jó, hogy meg fogok halni. Back, I see. Trófea. Ugye meghalok, haver. Nem baj. Amire a gőzöm nincs, mi történik. Taréz. Most halok meg. Öld már meg mind. Öld már meg. Öld. Azaz. Ó, egy nagy fickónál. Kell batteri. Ha az ránk rohan, meghalunk. Áú. Ez szemét nála. Öld. Visszatadnál a fegyveremet. Nézzük, mennyi HP-n van te. Az is milyen. Where's my wife? I knew you were going to say that. I read it all before. You're a hell of a writer. Congratulations. You're going to bring about something glorious and terrible once we get you some proper editorial control. What the hell are you talking about? Where's Alice? I want the entire manuscript, or she's gonna suffer bad. You touch her mouth. Ó, remek. Azt hittem, hogy legalább valami szakadékba esünk. De ugye megszerzzük a fegyverét, ugye? Ez az. Tudtam. Na, most miért menekülsz? Na végre. No! Come back here! I swear I'll kill you if you hurt Alice! Do you hear me? Come back here! Azban nem fog visszajönni. Vagyunk sárga pöttyök, oké. Erre kell jönni előbb. Ez az, lesz egy kis ellátmány. Jó, battani, pium, azt is szed. Azaz. Van 5 flarém, van 18 golyóm. Aha, abból van 2, jó. Hát ez nem sok. És ez van nálam, jó. Több, mint a semmi. Make it through the woods. Csak előbb mindjárt itt leesek. Nincs itt még egy kis lőszer, szar. Flare. Olyan mennyi lehet a max a flare, ami nálunk lehet? Így. Kis revolver ammo. Manuskriptikus page. On more than one occasion, Alice had tried to explain to me how it felt to be afraid of the dark. To her, darkness wasn't simply the absence of light, but something more tangible than that. It was something you could touch and feel. Worse than that, it was something with a mind of its own, something malicious and malign. For her, things changed when they were wrapped in darkness. They turned into something else, something foreign. And nothing was safe or innocent anymore. I'd never really understood what she meant, until now. Ott kéne majd átmenjek. Jó. Most itt hol? Találsak, az itt nem fog fájni.
Hát, jó, hát legfeljebb meghalok. Jó, az nem fájt annyira. Itt van valami. Muszáj körbenézni, mert lehet, hogy ezek a rohadékok meg jönni fognak, remek. Basszus kulcs. Nyomogasd! Jó, hát nem kell mindent megnézni, hogy mi az. Oké. Csapdákra is kell figyelni. Tehát, hogy el van dugna itt valahol valami értékes. Soha nem lehet tudni. Te csapda. Kösz, hogy szólsz. Időben, kösz. És ilyenkor ott csillog, látom. Csinálják vele. Igyekszem, de fürgék az ujjaid. És miért megyek erre? Miért nem megyek át ott a fán? Hát, hogy amúgy is erre kell jönni, mert a fán lehet, hogy nem lehet átmenni, de megnézem. Ja, hogy én már eleve jöttem erre? Aha. De akkor azt már nem tudom megnézni sajnálom, mi van arra. Ja, hülye, de... Fene van arra, én meg akarom tudni. Ja, lehet, hogy semmi. Jó, de hülyén mész ember. Még PC-n játszottam vele annó, ahhoz van a magyarítás is. Itt nincs semmi. Csak annyi, hogy vissza tudsz menni, ha... Azt hittem, van valami ide eldugva, de nincs. Kár. Ez a járás, mint be lenne tojva. Hát akkor mindenféleképpen erre kell menni sajna. Lehetőleg nem belelépni az összes csapdába. Az nem gyűjthető elem, úgyhogy ne gyűjtsd össze, ahogy. Ez így jó lesz, főleg, ha most jönnek a szörnyek. És nem tudja, hogy melyik csapda és melyik mondjuk papírlap, ami nekem kell. Jó, lép bele. Le akartam ellenőrizni. Szabadulj már ki, te hülye! A csapda az nem papírlap, de azon nem látszódott, hogy csapda. Mármint, hogy csak simán fény lett, azért léptem bele. Direkt megnéztem. Lehet, hogy szerintem belelépek egy párba. Miért kell nekem erre jönni? Ott is csillog a kis uncut. Csak az a baj, hogy csillogással jelölik a lőszert is. És akkor most fénylik, vagy nem? Hát fénylik, mint a salamannak a töke. Csak az a baj, hogy lehet lőszer is, vagy akármi gyűjthető elem is. Például ott egy papírlap. Jé, de jó helyen van. Paging már Mr. Wake. Sarah didn't care about the legal threats Wake's agent had made. She let Wake go without argument, because there was something about him she couldn't quite put her finger on. Something that reminded her of her father. She didn't think Wake would hurt his wife. Then she thought about the way he waded into Hartman, that hair-trigger rage flaring up without warning. Megvan az összes papírlapocska. Na, ez is itt például lőszerszar. Meg elem. Úgyhogy jó, hogy eljöttem erre. Ott van a termoszom. Jé, itt meg egy házadög, ez fel se tűnt. Ó, milyen szimpatikus. Ez már az 5. elem. Hülye. De még hogy szerzem meg azt a termoszt? Ott van egy vityilló. Lehet, hogy át tudok menni valahol?
Egy innen hordó. Nem érek rád. Revolver ammo. Ugye úgy beleszsétálok egy csapdába. De szerintem itt nem tudok átmenni, hogy oda jussak. Vagy mégis? De nem, az ott nem vezetett sem erre. Tehát mentem a fán, és ott nem volt semmi. Az lehet, hogy nem onnan fog jönni, hanem mit tudom én. Ott megyek át mondjuk valahol. Ja, valószínű. Tekeredik az utacska. De úgy belelépek egy csapdába. Gondolom oda fogunk eljutni ahhoz a házhoz. Szerintem. Az anyátok füle. Neztek szemetek. Gyere, nyomi. Várj, ezt... nem tudtam már kivédeni. Nesze. Blaze Hills. Jó, majd meg tudok olvasni. Köszi a követést. Jó. Még valaki? Senki többet harmadszor? Jó, akkor újra törtem a fegyverem. Az nem jó, jönni fognak nagyon, ugye? Remek. Jön ez a gőzbigyó. Aha. Miért vagy kint az erdőben ilyenkor? Mert jó kirándulni. Szerinted miért? Tiszta jó, nem? Itt nincsen loot, kár. Gombászni? Ja. Szedek néhány gyilkos galócát, meg légyölő galócát. Valahol át kéne tudjak menni. Valaki jön. Nem látok semmit, de jönnek. Hátulról is kapom az áldás, remek. Áú. De nem már. Nem tudom így kivédeni, ember. Szíves, amikor ilyen közelről jönnek, mert nem tudod kivédeni. Hiába nyomod a kivédést. Itt kell lennie valami jó cuccnak, ugye? Jaj, itt minden lenyugszik, akkor jó. Hogy rohadjál. Jó sok elem kell beled, haver. Neztek. Töcs. Haha, ez oda néz, haver. Majdnem eltaláltál, jó. Sima lima. Nem tudom, mi lesz. Majd mindjárt kiderül. Hát ott csak fény. Az jó, mondjuk. Az a baj, hogy csak 4 elemen van, az meg nem túl sok. Azt hittem csapda. Batteri. Ez az. 28 először, meg egy oldal. Muti. The night had been one desperate situation after another. I was exhausted, and my body felt as though it had been chewed up and spat out. The flashlight was heavy in my hand, and each pull of the trigger sent a painful shock up my arm. But I was finally out of the woods, and things were looking up. That's when I heard the chainsaw. Medence fűrész, király. Hunting rifle. Nem kapok még valamit? Kár. Legalább kitüntetést vagy valamit. Kukucs.
itt más nem látok. Per pilla. Nem csillogott valami? Ó, a termoszom. De jó. Mindig szana széthagyom a nagyvilágban. Ez már szerintem a 30. legalább. Akkor viszont vissza kéne térni az útra. Van 4 darab öflarém. Ezek meg jönni fognak. Hallom, hogy jöttek, gyertek. Amúgy nem tudom, merre megyek. Anyátok füle! Neztek. Tölts újra, most össze-visszalövök. Hagyd abba. Ja, belőlem benyomtam az elemet. Pedig nem akartam. A bánatban van az út, amerre mennem kell. Ezek megint jönni fognak. Szupi. Már térek is kifelé. Hátam mögül, köszi. Ne dobálózz, te szemétláda. Na, nyugodtatok végre. Szerintem nem jó irányba megyek. Ugye fene sem tudja. Nem ugye kiderül. Ha vele dúztam, nincs hol vagyok most már kb. És merre megyek erre, vagy arra, vagy amorra. Na, hát itt nincs semmi se. Tök jó lenne, nem akarnának megölni. Te szemét. Hátam mögül is jönnek, ugye? Te szemét. Akkor is kitérek. Ja, várj, újra kell tölteni. Jó, az így nem lesz jó. Nem lesz elég lőszerre szarom. Mindegy, fussunk, vagy valami. Vajon jó felé megyek? De ott látnék valamit. Tuti kihagyok valamit, vagy körbe-körbe megyek. Remek visszajöttem ide. A bánatos pitpalattyot csináljak, mert nem erre kell menni, az a baj. Itt voltam az előbb. Jönnek. Bújj ide. Néhéhé. Nincs elég lőszerszarom. Valahogy meg kéne találnom az irányt, hogy merre megyek. Ez így szivacs. Nem menj ki a fényre, vagy ez nem az? Na várjunk, csak arra kéne menni. Jó, az így. Legalább látom az utat. Ez mi? De jó, egy flare. Meg fogok támadni, meg egyenesen mész. Fuss inkább. Az úgy jobb lesz mindenkinek. Jönnek. Oké, sokan. Gyertek, szemetek. Nem tetszik? Ez vagy 3 lőszer kellett bele. Ja. De kitértem, nyomtam. Esküszöm, nyomtam. Áú. Anyátok fle. Az is 3 volt. Messze, flare.
Égért a szemétláda. Batteriumat is még jól használom, szegény elemeim. Itt van utánpótlás, ez az. De már, hadd szedjem fel a lőszert, a szemét. De ne. Áú. Nyugodtan, nem fáj. Remek, azt húzd meg. Akkor itt lesz egy kis másodperc nyugi. Milyen kis checkpoint. Egy darab flare? Remek. Meg van 2 pisztolyos a flare. Meg 2 soti lőszer. Remek. Nincs itt még valami eldugva? Jó, és akkor kéne látnom a következő helyet, ahová kéne jussak. Azt hiszem arra. Fuss! Már lehet, hogy tévedek. Mit tudom én? Menj. És tud itt hagyok egy csomó papírlapot. Ez mi? A termoszom, de jó. Na, ott kell átmenjek, oké. Isteni ez a hely. Fuss! Mert vele nyugodtak. Álmomban. De nem már. Jó. Nyugodtan, nem fáj. Csak kicsit vertek agyon, semmi probléma. Betöltés, mehetünk. Jó lenne még több lőszert találni, várj, nem tudom merre megyek, ez így nem jó. Így meg nem látok. Na, arra indultam el, oké, megvan. Mehet a buláj. Mindig a fény felé kell menni. Fuss! És 3 darab elemem van, jó, azt se kéne nagyon használni. És itt hittem azt, hogy lenyugodtak, és ilyenkor jönnek. La. Anyátok fülét dobjátok. Már kicsit szarul vagyok. Ne. Jó. Jó, hát ezt ilyenkor nem lehet már kikerülni. Laza fegyvertöltögetés. Erre van az arra, erre. Na jó, azt a flarét csak akkor használom el, ha nagyon lőnek. Emberünk már elfáradt, nem tud futni. Na így. Na jöhet a buli. Jól nem dobálnátok messziről, örülnék neki. De nyomom a kitérést. Reload. Kitérés, nem jött össze. Nem insertálok batterit, no. Menj a fény felé, fiam.
Jó lesz majd. Kapsz egy kis HP-t. Checkpoint. Isteni. Abban van 0 lőszer, abban van 2. Remek. Zupőr. Egy jó kis 5 cilimbolás. Mint a cilimbe. Ez normális? Semmi extra. Ugye leszakad. Várjunk ott. Értékes cucc. Várjál, de hol? Ott jelzi sárgán. Ott be tudnék menni vajon? Az kicsit fájt. Ha! Szuper. Már itt van ilyen takony, amit el kell égetni. Fekete takony. Ennek nem tudom mi értelme van, de elégetem. Milyen revolver? Ammo. Tölts be. Király. Csak kéne még ennél többszörös sok. Ennek miért nem van ezt elégetem? Na mindegy, nem tudom. Na, égesd. Égő fekete takony. Hát vele dunsztom nincs, hogy mi értelme van ezeket elégetni. Semmi nincs itt. De jó. Jesszusom. Okay. When Barry saw the darkness attack the visitor center, it made him a believer. The men Al said he'd shot, they hadn't been just locals on crank. Somehow the world had changed, like the channel had been switched without warning. You think you're watching a sitcom, and you're really watching a horror show. When the birds started attacking the cabin, Barry wasn't surprised, just terrified. Végessünk meg ilyen fekete taknyot. Flora, ez az, add ide. Ott a termoszom. Ez a 120. Vagy mit tudom én. Játék, nem akarsz megadni egy kis lőszert? Jó? Smucig. És azt mondtam, hogy akkor ott lent ott mi volt, akkor még megőrülök. Akarom nézni. Jó, az nem fáj. A lőszer a gyengék fegyvere, köszi. Köszike. Tudtam én, itt van valami. The logging site was a mess. The modular office had been pushed off the cliff. Deputy Thornton climbed up from the wreckage excited, breathing hard from the exertion. Nobody there. It's weird. Don't you think that's weird? Bored, Mulligan let out a mighty snort. Hell, it's always weird, Thornton. Just a question of sorting out what kind of weird it is this time around. Jó kis papírcetli. Akkor most már mehetek. Jaj, bár csak lenne még lőszer, szarom. Mondj. Mármint arra gondoltam, te többre vagy képes, érted? Na. Persze, most már hiába magyarázkodsz. Örökre elvágtad magadat nálam. Nincs visszaút. Slimbe, az nem az. Karika. Miért égetek fekete taknyot? Miért jó az nekem? Valamire dunsztom sincs, ez miért jó. Mert megint én. Már megint én szinte folyamat. Ez van. Ott a hód, ugye? Valahol biztos.
Fene van erre. Remélem mindjárt leomlik az egész. Checkpoint reached. The darkness. De rettegek. Gyere, haver. Na? Nem ezt nem. Mi az? Wears her face. Aha. Ja, te nagyobb vagy. Értelek. Ugye le fogunk esni. Ez fájni fog. Pá. Jó utat. Remélem meghalt. Kapics. Hát ez poén, leesett. Jé, de be lehet jönni. Antigerifle. Van benne egy lőszerem? Nem, 7. Meg mennyi van? 8 lőszer, remek. Ez nem sok. Amonstein! Köszi a követést! Mi újság van veled? Ez miért van itt? Mi a bánatért mászok fel erre? Mindegy, nem tudom. Ne, ott egy Na várj, ez... Jó, menjünk vissza. Van egy drága papírcetli. Ez mi volt? És mi leféltem a dobozt? Mi? Szia, Szabó Róbert. Most ez mi volt? Nem is léptem csapdába. És leféltem a dobozt, vagy mi? Jó, biztos. Ja, így, aha. Hát persze. Manuszkraptikus page. Shadows stirred and the wind picked up as I ran through the forest. I felt the dark Nem sok keresem a jó streameket. Köszi. blotted out by dark shadows that raced violently across the ground, moving too swiftly to be natural. Darkness gathered between the trees and melted again to reveal the taken. No natural path had brought them here. Jó. Bárcsak lenne több lőszerem. Góri, azaz. Szerintem nem erre kell kimenni. Innen menjünk ki, onnan bejöttünk. Na szóval, ez mi? Valami esküsz, amit csillogott. Jó, akkor azt már hallucináltam. Repkednek a magas labdák, de nem csapol, mert így is elvágottam, vagy mi. Na csapd le, ha tudod. De az, hogy már késő, mi? Emergency, ez az. Pickup, pickup. Kaptam elemet, nem sok. 2 darab elemet? El lehet menni arra is, meg erre is. Lehet, hogy találok egy termoszt. A rejtett göngyöleget. Én mondtam, már az 5. elem. Jó, ez annyira jó. De miért van ide rakva ez a hely, nincs itt semmi? Ugye nincsen valami rejtett cucc. Nem. Nincsen jelölve semmi se. Földön sem látok semmit, itt meg egy se szakadék van. Innen jöttem. Azért megnézem. Azt hittem lesz oda eldugva valami oldal, vagy egy termosz. Oké. Értem a célzást. Jó napot! De olyan nem kéne téged ennyi ideig sütni. Jaj, 2 vagytok! Jó, akkor ezt benyomjuk.
Ezt nem lehet kikerülni, jó? Jó, az meg van világítva, az is oké. Okay. Tudod mit? Ezt. Gyere, haver. Ez furán lő ez a fegyver még, aha. Hát nincs túl sok lőszerszarom. Ennek nem igazán örülök. Ja. Kell, hogy én nem tudok rájuk önteni egy kis ilyen faröngtengert. Emergency! Ez az. Checkpoint reached. Add ide, add ide. Levolvel a mó. Jó, az a 35 már jobban tetszik. Csak flare kéne. Itt mi van még? Lezuhanás veszély. Itt úgy látszik, óránként kidől egy fa. Jön a láncfűrészes. Király. Ilyen napot. Hogy tetszik lenni? Látom jól. Az baj, messze vagytok. Na, mizu. Jó, inkább arrébb megyek, nem baj? Sülj már meg. Lehet, hogy ez egy kicsit fáj. Áú. Ez nem akar megvilágosodni. De Jézusom, hülye vagy. Majdnem elvágtál. Jézusom. Messze. Fogok itt szórakozni veled. Na, mi van, ember? Ja, várjál, újra töltök. No. De ez fáj. Yeah. Nem ment át rajtam. Érdekes. Innen jöttem, jó, arra megyek. Csodaláncfűrészes ember. De végre találkoztunk vele. Nem örülök, hogy elhasználtam a florét. Campgrounds. Jó, és erre mi van? Nincs ide eldugva semmi. Felháborító. Nem, semmi se. Mi kár? Ott lesz egy checkpoint. És termosz se látok, meg papírfecét se. Ó, végre itt van a maci tanács, ez az. Megvilágosodtam. Szia, Remolyan. I'm on my way. Don't open the door. What am I, crazy? Stay hidden. I'll be there soon. Just make sure you keep the lights on. Amíg nem szeded róluk a sötétséget, felesleges lőni őket, csak azért mondom, mert a lőszerrel pofogtatáson kívül nincs használja. Tudom amúgy. De szerettek előni. Na. Jó kis maci tanács. Jó kis turista helyez. Campgrounds. I still had to reach Barry at the cabin, but at Megvan a least I termoszom. was out of the woods. De jó nekem.
Mert amúgy is sok lőszert kap a játékban. Kicsoda, én biztos nem. Itt elhagyott papír fecni. Nem látok. Viszont jó körbe kell nézni. Én azt hittem, egy ember ül itt. Nem találtam volna valamit. Ennyi varnyú. Nem semmi. Mi ez egy autó? I'd have to get the car from the locked garage. It would get me back to Barry faster, and the headlights were a welcome bonus. Jó, mindjárt megnézzük. És körbenézek, hát van valami dugi. Cucc. De nincs. Reménykedtem benne vóslőn. Ja, normál a nyomom csak. Nesze. Na most hintázom egyet, ez az. I had to find the key to the garage. Jó, attól még hintázhatsz egyet, ember. Ez az ember. Hát, de szeretek össze-vissza lődözni, jó az. Utána meg sírok, hogy nincs lőszerem. Tudom, ellen tudom. Nézelődök. Manuszkriptikus page. The FBI agent's command froze me in place. I considered surrender. It was all falling apart anyway. I could give in, let someone else deal with it. But it felt all wrong. Call it instinct. His posture. The way he held the gun. He was no friend. Shots ringing in my ears. I leaped for the hole in the fence. Kettőn soha nem lehet tudni, mit miért tesz, vagy mit miért mond. Hát ez igaz. Főleg, amikor félrebeszélek. Ez mi? Hunting rifle ammo. The garage key had to be somewhere nearby. Az a 3 nem sok. Néha azt mondja ki. Igen, néha. Jaj. Erre jól nézzünk körbe valahogy? Úgy. Ezek a babzsákok. Furi. Na mindegy, akkor itt nincs semmi. Nézzük a másik oldalt. Majd legalább van egy kis diszkófény. Checkpoint? Milyen checkpoint? Ez nem lehet checkpoint. Ez nem lehet semmi jót. Egy sapi. Ó, tévé, de jó. Ezt most nem használhatom? Akkor minek van? A story is not a machine that does what you tell it. A story is a beast with a life of its own. You can create it, shape it, but as the story grows, it starts wanting things of its own. Change one thing and you set off a chain reaction of events that spreads through the whole thing. The characters have to be true to themselves. The events need to follow a logic that fits the story. A single flaw and the magic is gone. The story dies. Alice dies. Jó, remek. Mindenki meg fog halni. Hello, haver. Inni meg én fogok, aha. Szia, zéles. Igyál egy magadban, mint a szamarak. Szeja. Na, akkor mehetünk kocsikázni. Én akarom vezetni. Mi? Lockő. De hát van 5 kiváltás. Hol? Ez a Twitch app már megint nem mutatja. Várj, így megvakulok, király.
Víz. Enter the vehicle. Hadd én vezessem, léci. Ez az accelerátor. Gyere haver, meghalol. Nesze. Várjál? Ja. Csak nem elestél. És megint, ó, te szegény. Csak nem a kontaktlencsédet keresed, hol vagy? Ott jön. Ez tök jó. Így amúgy nem hal meg. Vagy most? Várja, ott nem tudok eltalálni. Á, de csaló vagy, várja már. Nem jó. Szegény kocsi. Előbb hal meg a kocsi, mint ez itt. Nem lehet kiszállni amúgy? Vagy lehet? Ups, elütöttelek, szegény. Női vezető, Jézus. Ez a diszkrimináció. Jó ez a kocsi. Teljesen jó, kicsit füstöl. Nesze. De nincs valami értékes cucc. Hallod, még dobálnak. Sok tapasztalat, sok. Ups. Teljesen jól vezetek, mi a bajod? Fordulj vissza. Pak. Úgy lehet, hogy miért tönkre megy a kocsi. Á, én akkor is megölöm őket, nem érdekelnek. Ennyi vagy. Siska. Na, még maradtak? Szegény kocsi. De mi van, ha van itt valami loot? Ki lehet szállni? Már megtaláltam a gombot. Hát ez nem volt jó ötlet. Gyere. Alig használt kocsi nem kell valakinek? Várjál, nem tudtam kitérni. Á, ez csaló. De... jó, mindegy. Menj már innen. Ennyi. Ez az én utam. Áú. Az nem volt jó ötlet, ugye? Kicsit szarul vagyok. Na, nem nézhetek itt körbe? Jó, az direkt ilyen, hogy ne nézhess körbe. Csak körbe akartam volna nézni. Aha. Szerintem is. Úgyhogy húzzunk el a frász karikába. Steering, brake, reverse, accelerate. Pám. Ja, így is akkor meg van tanulva. Boost light. Ja, értem, aha. A lights-ot boostolom. Pám. Úristen, mennyien vannak. Ez rohadt jó. Amúgy hova megyek és merre? Szerintem nem tudok az úton maradnia. Tökéletes vezetés. Pont beakadtam. Na jó. Ez nem lesz jó, nem bírok kiakadni. Szétverik a kocsimat.
Kivertek a kocsiból. Remek. Na. Az fele vigyen el titeket. Ki volt az? Hagyd meg abba. Tényleg szétverték a kocsimat? Nem hiszem el. Na mindegy. De ez egy szivacs. Azért ez üt. Ez rohadt jó volt. Lesztek nyomik. Ó, segítség. Na. Megint pazarlom a rősze. Elpattant a fejemre egy fejsze. Szia, volt good gamer. Várj. Eszek. Kár, hogy nem lett fejszínk vagy valami. Na fuss, haver. Mindegy, akkor ne fuss. Várj, nem tudok kitérni. Persze találja. OK és fejszadobáló meisztörök. Na. De jó. Kicsit elpazaroltam a lőszereket. Remek. És köszönöm, mint a direkt csinálnám. Mi ez, kutyacica? Ja, csak egy elgurult bigyula. De miért akarnak engem megölni? Hát jobb lenne inkább meghalni. Ja, értem, jó. Mindegy. Ez így szíves. Pont bele, ügyes. Áú. Ne üss! Gyertek ide, szemetek. Hát most nem tudom, mit csinálok. Out of ammo. Hát inkább meg kéne halni. Na gyere. Imádom ezeket a slow motion-öket. Semmi nincs. Jó, halljunk meg, inkább jobb lesz mindenkinek. Nem értek nagyon videójátékokhoz, de azt mondják az okosok, hogyha eltalálod, akkor sebződnek. Köszi a tippet. Szerintem inkább benne maradok a vehiclémben. Csán. Pusztulj. Tessék, fékeztem is, most jó. Így most mehetünk. Tökéletesen nem menne tönkre a kocsi, addig, ameddig el akarok menni. Akkor is ugratni akarok. Hihi, ez az. Micsoda ugratás volt. Jó. Azért itt csak jobb. Ja, persze, azt zéljetek rám, nem zavar. És nehezen lehet amúgy vezetni ezt a kocsit. Meg ilyen sokat kellett volna mennem, gyalog nem is lehet itt felmenni. És hát fel lehet, csak meghalsz egyszer. Az ugratás az, amikor a viccet mesélsz? Igen, pontosan az. Főleg ilyen fa vicceket, mint te. Elderwood. Ez most biztonságos place? Nekem kell valami utánpótlás még. Ja, ez a régi hely. Jaj, teljesen visszajöttünk. Ja, akkor itt már nem lesz semmi, jó, hagyjuk.
Vissza a kocsiba. És elvileg nem lesz semmi. Megmentelek, Barry. Csak próbálok azonosulni a játékkal, belélni magam, meg ilyenek. Mint az, hogy el torra szólta volna valaki. Úgy látszik, nyugi van. Checkpoint. Remek, kezdődik. Mondta, hogy van lőszer? Minden. Ez a szed. Ja, van benne 4 lövés. Nem fogod elpazarolni, ember. Csak én úgy mondom neked. Mi van itt? Nincs itt egy elveszett poge? Pedig itt kéne lennie szerintem. Vagy egy termosz. Jó, inkább nem menjünk arra, mert elsünk. Most nem dugtak el ide semmit. Na, smucigok. Semmi. Nagy büdös semmi. Menjünk az emléláda. Ja, nem. Szerintem jönnek. Már nem látom, hogy hova ment. Miért vagy ilyen ekkora darab állat? Na végre. Tudtam, hogy ez lesz. Majdnem kikörültem. Na gyertek. A kis kaszás. Na gyere. Ó, remek. Imádom, azt dobáljátok. Sülj már meg. Persze. Azt is. Az te. Mossalak meg, ugye? Bekezdve nyomni a jó kis öflaregant. Nem baj. The flare gun was probably the best weapon I could imagine against the dark things I was facing. Ezt imádják. Én nem látok semmit, ugye, jó? Elvileg jó. Sülj már meg. Ne, nekem rohan. Ó, rohadjál. Ez így annyira nem jó. Ez rohadt jó. Páng. Vagy visszaerekasz? Na, nyugalom és béke. Ennyi. Jó kis floregún. Ja, most totálisan visszafelé jövök. Ja. Ezt felesleges megnézni, mert itt már voltam be. Most az összes helyen vissza fognak jönni ezek a nyomik. Remek. Checkpoint. Fény. Mehetünk. Nyatta hinta, na Barry megint hív. It was the kidnapper.
Ja nem, kidnapper. Hol a feleségem? You deliver the manuscript, and you can have your woman back. Simple as that. I don't... Listen. I'm gonna need time to finish it. I still need to write the ending. I need a week. Not done? I need a week. 2 days. The old Bright Falls coal mine is nearby. You can find it easy, city boy. The main building, there at noon. You bring the manuscript, you'll get your wife. If not, well, get me? Yes, I get you. Remek. Nincs a dugilőszer mégsem pluszban? Nekem csak most? Nem. Gondoltam hátabém. Visszafutás. Nem gyártunk a központi házban. Ott is meg fognak támadni, ugye? Futika. Barry had talked about birds over the phone. Csak ennyi madár? És miért van betolva az ember? Úgysem mennek be a madarak. Ótú. Ezt miért nem vezethettem? Ez jobban néz ki. Lőszer? Köszi. Oké, flare gun, meg flare. Akkor sokan lesznek. Gyertek, nyomik. Tök jó. Én nem örülnék annyira Barry. Ezek mindjárt megtámadnak. Nem? Nem jönnek le? Most a múltkor mit csináltam ezekkel? Megsütöttem ezeket a madarakat? Pár sült csirke. Takarodjatok el! Nem lehet bemenni, csak kíváncsi vagy. Meg kell őket felarézni, mi? Pillanat. És átváltottam a másik fegyverre. Csirke. Nem hinném, hogy ez jó módszer, ugye? Nem őket sütni, az csúnya. Ezt inkább hagyjuk. Áú, széltépnek. Hát, ez így nem hatásos. Ja. Most gyertek, nyomik. Hát ez így nem jó. Nem tudom, mennyi madarat kell megsüssek. Van egy csomó. Süljetek meg, neztek. Tépd ki a szárnyát. Oké. Neztek. Így. De fel, de birds. Oké. Töltök vissza elem. Süljetek meg fel, úgyis ilyes vagyok. Te tudsz csirkét pucolni? Régen csináltam olyat. Gyújtsd fel magad, amikor neked mennek, megsüljenek, oké. Csak nem tudom felgyújtani magam a játékban. Áú. Szemetek? Neztek. Süljetek meg. Tényleg elmentek. Szia, Barry. Al, I'm
I'm sorry for thinking you were having a psychotic episode, man. Ne, rohagy meg, Barry. Barry to the town to ask around about a man fitting the kidnapper's description. He'd go through the archives of the local paper. Perhaps he could learn something. Anything about the island and the cabin that had disappeared. Ott van a loot. The man wanted a manuscript. I had to try to write him one to get Alice back. For me, the supernatural had always been nothing but a metaphor for the human psyche, a tool to use in writing fiction. Now, it was happening for real, and I couldn't put a single word on paper. Na, Barry. Barry Wheeler speaking. This is Rose. Wheeler. Rose? I found Mr. Wake's pages. Oh, you sweet, brilliant girl. Could you and Mr. Wake come get them? I live in the trailer park outside the town. We'll be there in less than an hour. Kicsit furán beszél. See you soon. Mint a be lenne lőve. Have a great day. Valami nem Hope oké. you come back soon. Welcome to the old dear diner. Good girl. Megszugrálta a néni. Tök jó. Ez volt a második részecskécskének a vége. Ez rohadt jó. Tetszik ez a játék nagyon. Vége az epizód 2-nak. De viszont én most már el fogok menni, még megvárom, ez itt ezt a zene, amit végigmegy. Annyira jó. Meg rédelek egy jót, ha megtanulok írni. Jó, elzsibbadtam. Tényleg amúgy hány része van, és hát hány epizódja van ennek a játéknak? Nem tudod írni? Nem. Olvasni sem már. Beszélni sem. Elfáradtam azért, de jó volt ez. Nem gondoltam volna, hogy tetszeni fog az a játék, de tetszik. Mindjárt indítom azt a rajdot. Pipi. Epizód 2. Sokat várnak a második résztől, hát nem csodálom. De ha ilyen jól meg lesz csinálva a történet, akkor már rossz nem lehet. Nekem nagyon tetszik. Tényleg vajon mikor lehet ez a játék? Meg fogom googlizni. Mindent szanaszéjjel fogok googlizni. Hát reálját én is láttam. Pont azért is akarom ezt is végigjátszani, hogy tudjam, hogy egyáltalán mi a fene történik ebben a játékban. Te vagy már egy googli. Széjjel googlizom. Minden szanaszéjjel fogok googlizni. Googli, nem googli. Te vagy már egy googli, te. Meg ezek a zenék kellenek ebből a játékból. Egy googlis mugli vagy az. Nekem kell valamit vacsoráznom, mert nem ettem még semmit vacsorára. És már kezdi marni a gyomromat a gyomorsabb, tök jó. És most elismétli azt, amit most egy másodperccel ezelőtt játszottunk.
Park Ranger elnyert trófeja. El lett rabolva, Eliz a feleségünk, úristen. Barry meg egy barom. Meg itt megvárom, aztán még végig megy. Hát, de nem mutassa a trófeát. Igen, mert ez a PlayStation-nek egy ilyen biztonsági izéje. Akkor lehet tudna a számítógépről ezt streamelni. Na jó. Álljál meg. Agy. Be vagyol biztosítva, akkor. Ja, az ilyen valami alapbiztonsági bigyula, akármi. Pitty-pitty. A léd lelőtt. Az a Twitch csak már megint annyira jól nem mutatja, csak annyit írja ki, hogy léd lelőtt a léd. Na nem baj. Jó cakákat, köszönöm, akik itt voltak. Köszönöm a követéseket. Ezt meg mi hol állítom le ott. Mint ha nem tudnám. Jó cakákat. Nézzük, hogy mit csinál ez a Móki bácsi. A gyűk. Hát lehet, csak 100 év múlva fog átrédelni, most nem tudok rákoppintani, hogy induljon a raid, és menjünk már át. Úgyhogy pá.